nagy zseb, amiből minden, ami benne volt, csak úgy kipereg. Hogyha úgy érzed magad, hogy már túl nagy a zavar, majd ez a 3 ember válaszol, amire akar, vagyis amire van ideje, hogy az éterbe kitegye, és csökkenjen a kérdés halom, pont ez a csúnya rossz majom, ó. Ja. Ez itt a csúnya rossz majom. Mint hallható, FX Mester távol van. Én megsértődnék a helyében. Miért? Ezen annyi a házáson. Nem a legjobb indulattal próbáltam, semmiféle gúny nem volt bennem, pedig hajlok rá. Így jó. Szeretettel üdvözlünk mindenkit, ez a csúnya rossz majom podcast, hol... FX Mester, ő dolgozni van? Szerintem igen, mert múltkor is ott külföldön van? Igen, Szlovéniában, ezt is elárulom. Mariborban. Hát, Szlovénia azt hiszem elég pici, tehát gyakorlatilag csak ott lehet lenni. Elnézést kérünk minden szlovén hallgatónktól. Ezt csak mondtam, gondolom. Szerinted mennyien laknak Szlovéniában? 2 millióan. Biztos, hogy legalább 5 millió. Biztos nem. Most fogadunk? Egy sörbe lent. Egy sörbe, jó? Tényleg picike. Jó, most ne. Szlovénia lakosság. 2,11-2,13 fő. De nem fogadtunk. Nem, sajnos hallgattam múltkor egy podcastet a szlovéniai választásokról. Jó, oké. Na, akkor vége a beköszönésnek, vagy csak félbeszakítottak? Vége a beköszönés. Föl kell csapnom a kérdéseket. Hívhatunk volna vendéget. De valahogy eszembe se volt. Egyrészt rosszul esik, úgy érzem, hogy kevés vagyok. De miért kell mindig mindent magadra venni? Mi van, ha én érzem úgy, hogy kevés vagyok? Van egy darab szolgálati közlemény, most írtam. Ez az én kérdésem. Kinek adjam az 1%-omat? Ez lehetett volna az én szolgálati közleményem is. Elmondom a stratégiáimat eddig. Aki követi az én munkásságomat, pontosan tudja, de aki most csatlakozott be, volt egy időszak, hogy végignéztem az összeset, mert fönn van. Megnéztem, hogy ki az, aki tényleg valami civil szervezet, és tényleg csinál valamit. Például, hogyha halsütő versenyeket csinál, és van a Facebookon nyoma, hogy ők halsütő versenyeken, akkor ilyeneknek szoktam. Emlékszem, hogy kinek adtad, mert én már nem emlékszem. Voltam egy városszépítőnek, aki buszmegállót csinált a városában. A városa az egy ilyen kis falu. Ez volt az, amit utána évekig reklamáltál, hogy nem köszönte meg? Senki nem köszönte meg eddig. Mindig megírtam, hogy nyugodtan köszönjék meg, és mindig olyanoknak próbáltam, aki múlt évben mondjuk 3-an adták neki. És akkor azt gondoltam, hogy így az én pénzem többet ér. Jobban örülnek neki, mint ha a Partizánnak adom, akinek így is úgy is bejön 8 millió, és most hozzáteszem az én 800 000 milliárd trillió, hozzáteszem. És inkább azt gondoltam, hogy milyen jó, hogyha nekem lenne, és valaki egy budapesti lipsi értelmiségi egyébként, ha utána akar nézni. Igen. Ez volt az egyik stratégiám, viszonylag macerás volt. Figyelj már, azt külön be kell állítani, hogy aki kapja, az lássa a te adataidat. Igen, azt megkérdezik. Aha. Tehát minden tud. Fel tudja veled venni a kapcsolatot. Igen, az e-mail címemet megoszthatom. Azt hiszem azt. Nagyon meglepőnek találom én is, hogy senki nem jelezett vissza neked. Igen. Hiszen kapott értesítést. Igen. Vagy lehet, hogy nem vette észre azt a 3x600 forintot. Vagy tényleg hallott az egész, és már töke ki van. Mivel vele, a 3 támogatóval? Hogy mennyit kell adminisztrálni erre a rohadt egyesületre, amikor semmi értelme nincs. Kicsivel nagyobbnak kéne adni, nem az, aki 3-at kapott, hanem aki mondjuk 300-at. De milyen szép, aki mondjuk 0 kapott, és te adsz. Még az alapító sem. De az nem veszi komolyan. Olyan kell, aki neki jön, de azt mondja, hogy de jó lenne egy kicsivel több. Szóval ez nagyon nagy macera volt, de lehet, hogy most ChatGPT barátommal megpróbálom, hogy keressen nyomokat az interneten ezekről, és foglalja össze, hogy melyik végez tényleges tevékenységet. Tudja csinálni? Vagy oda kell klikkelni az adatbázist? Az adatbázist azt odaadom neki, és megkérem inkább, hogy írjon scriptet, ami keres itt-ott, mert nem fogja jól használni a keresést. És menjen végig, keressen rá mindegyikre, mondja meg, hány találat van, nézze meg. De miért szeretnél most? Mi van a fejedben? Hát, jó, inkább csak utána döntünk, elmondom a többi alternatívát. B. Aki nagy, legyen még nagyobb. Mutassuk meg, mit civilek.
Ez volt a B-terve. Igen. Ez Partizán. Ez a Partizán. Aztán, amikor a Partizán sokat kapott, azt mondtam, hogy legyen a Telex. Mert ő ingyen ad mindent, és mindenki elolvashatja, és neki ez a dolga. Tök jó, hogy nincs fizetőfal, akkor itt az 1%-om. Ez volt. És most nagyon gondolkozom, hogy a Járakrémes műsorvezető társamnak van egy alapítványa, aki múltkor megkérdeztem adásba, azt mondta, ha nekik adom, neki nem lesz jobb, de abba biztos lehetek, hogy nem lopják el. Azt a pénz, az biztos arra fog menni, ami az Egyesület célja. Na jó, de mondjuk felületesen ismerve műsorkészítő társadat, Igen. és meglepőnek találom, hogy az volt a fejében a szempont, hogy neki ettől jobb lesz, vagy nem lesz jobb. Nem, azt mondta, hogy amiatt ne adjam neki, amiatt ne adjam ennek az Egyesületnek, hogy neki több fizetése legyen, meg ilyesmi. De ezt fel nem tételeztem. Én azt gondoltam, hogy azoknak lesz jobb, akiknek a segítésére ez az alapítvány létrejön. Igen, ennek igazából jobb lesz, és főleg az a jó, hogy van benne garancia, hogy nem lopják el. Tehát az egy nagyon-nagyon jól szervezett egyesület. Például nagy bankoktól azt kapják ajándékba, hogy megcsinálják az ellenőrzést. Tehát a PVC meg ilyesmi végigmegy, és végigdarálja, hogy minden oké. Nem mondom, hogy nagy lelkű ajánlat. Remélem, hogy emellé pénzt is adnak. Valamennyit adnak. Ez a mi gyerekkoromban, amikor locsolni voltam, és ezért csokit kaptam pénz helyett. Ez tök jó. Meg valaki ingyen tréninget tart nekik. Mert ahhoz ért. Az miért jó, értem én, hogy áttételesen minden jó szerencsétlen roma gyereknek, de mármint nem de a roma gyerekeknek, hanem az egyesületnek. Hát értem. Egyáltalán nem biztos, hogy a pénz a legjobb. Tehát például ez az egyesület, ha jól tudom, de ehhez a műsorkészítő kollégámat kéne megkérdezni, nek elve az, hogy pénzt soha nem adunk. Mármint a szegényeknek. Igen. Hát azt én értem, de minden pénzbe kerül, amit adnak nekik. Túl a egyébként kicsit igen, de azért például ugye nálunk nagyon sok önkéntes van. Tehát önkéntesek. Mennyien vannak? Nekem nem derült ki még eddig, hogy ők mennyien vannak. Nem tudom, nincsenek sokan. De egy tucatnál nincsenek többen. Nincsenek, a fizetett alkalmazottak nincsenek többen. De nagyon sok önkéntes van, akikkel foglalkozni kell ezt-azt. Nagyon szép videó van kint a honlapjukon. Azt valami profi csinálta. Nyilván gondolom azt is adományban valaki. Adomány, igen. De hát nekik profinak kell lenni, mert a másik elvük, hogy állami pénz nem lehet. Ugye? Mert ahol állami pénz van, ott baj van. Úgyhogy ők csak adományokból. Kivéve az új állam, melyet ugye Ruf Bálint fog vezetni. Igen. Tehát ezért azt gondoltam még egy picit, hogy kampányt indítok ezekben a rádióműsorokban, ahol az én szavam annyit ér, hogy nyomjuk meg ennek az egyesületnek, hogy ne 100-an támogassák, hanem legyenek 200-an, 1%-kal. De most várjál, ezt most döntsük el, vagy még ez félelmetes most azt mondani, hogy legyen ez? Nem, legyen ez. Nyomassuk. Nyomassuk. Tehát te meg én nekik adjuk. Igen. Mondjuk azért 1%-am azért nagyon sokat nem fog dobni rajta, de ez egy rossz gondolatmenet. Igen, az nagyon jó érzés, hogy nem lopják el. Az jó. Tehát nekem nem is ez volt a félelmem, mert azért valamit én mindig ilyen, nem tudom, idealistán álltam hozzá, valamit a jót feltételezem minden emberről, de mondjuk egy nagy szervezetnél nekem inkább olyan félelmeim voltak, hogy mint a puszta szervezeti működésre fordítató összeg 1000-szer akkora, mint amit én adok. Tehát, hogy igazából lehet, hogy arra fog fordítódni, hogy valakinek az autóját elviszik szervizbe. És igen. Ezt én nem szerettem volna. Igen. Úgyhogy jó, ez a méret pont jó. Mondjuk ki a nevét is. Bagás Közhasznú Egyesület. Bagás. Ennyi. Tényleg lehet menni megnézni, hogy mit csinálnak. Nagyon örülnek nekik. Tehát bármikor ellenőrizhetem. Mi a honlap? Simán bagás.hu? Bagás.org. Kérlek szépen. Már rossz. Ki a bagás.hu? Nem tudom, most már nem lehet mindent a NER-re kenni, nem? Meddig lehet azt? Hát most még bőven. Még bőven. Hát figyeljük, meddig elmúlt 8 éveztek? Hát akkor mi kétszer addig elmúlt 16 évezhetünk. Úgy szeretem, amikor ez van, hogy azt mondta Gulyás Gergely, hogy több önmérsékletet. Vagy mi? Nagyvonalúságot. Nagyvonalúságot szeretett volna. Én pedig Lengyel Tamás egyik bejegyzésének beköszönését imádom, és ezt magamévá is tettem. Így kezdődik, mielőtt felsorolná, hogy milyen nereseket szeretne börtönbe vezető száron elvezetve látni. Így kezdődik. Kicsines vagyok és bosszúágyú. Leszarom.
Hát jó. Ja, Isten, kicsinyes vagyok, és bosszú vágyó. Leszarom. Igazából nem tudom, az ne legyünk következménynek nélküli ország. Most csak mondok ilyen, de annyira érdekes, szóval nem szűnt meg a politika, például ugye mai hír, hogy Orbán Gáspár kiszáll a seregből. Tényleg? Ezt Igen. nem olvastam. Igen, kilép, vagy kiléptetik, vagy nem tudom, hirtelen. Azt gondolta, hogy az életem egy szakasza pont most lezárult. Koincidencia. Én azt hittem, Hogy fut a gyáva? Én azt hittem, hogy ő független az apjától, és pont egy lázadó akárki. De úgy tűnik, hogy... Akkor nem ment volna katonának. Szerintem ez valami közös elhatározás volt az apjával együtt, hogy ott fogja a legkisebb bajt okozni, aztán nézd, háborút indított Csád ellen. Tehát nagyon kell vigyázni a kis sráccal. Nem baj. Valami nagyon fura defektje van neki, amit nagyon könnyű az erőszakos apjára fogni, de hát nem tudhatjuk, hogy lesz. Na, nem beszélünk ilyenről, mert nem volt kérdés. Mehetnek a kérdések? Hát jó, átvetted a Szigorúságot. önkényes FX mesteri hozzáállást. Menjenek a kérdések. Kukkoló kérdezi. Ha veszek egy szuper érzékeny távcsövet, és a randomra valahova nézek vele, mennyi az esélye, hogy semmit nem fogok látni, vagy hogy valami nagyon halvány galaxis csillag akármit látok vele? Másképpen mondva, meddig kell zoomolni, hogy tényleg ne lássak vele semmit? Mennyire üres, vagy éppen teli az univerzum? Mint tudjuk, Nagyon. az univerzum annyira rohadék retek ritka, mármint a benne lévő általunk ismert anyagokkal kitöltött része, hogy szinte lehetetlen eltalálni valamit, hogyha puskával kilőnénk. Tehát ha fölmegyek egy obszervatóriumba, Igen. mondjuk föltekerem maxra a nagyítást, Igen. Igen. A és potmétert. igen, megtekerem az ujjam körül, és azt Igen. mondom, most álljon meg, aztán fölle is megtekerem, hogy most álljon Igen. meg, akkor nem fogok rajta látni semmit. Mindig látsz valamit. Mindig látsz végtelen mennyiségű dolgot. De akkor látok benne csillagot? Pont azt Igen. kérdezi. Ezért Szerintem sötét de lesz. Nem lesz sötét. Nyilván távcsöve válogatja. Igen. Várj, elmondom, mi van. Na, Ezt akartam mondani, hogy milyen szép ez a kettősség. Ugye egyrészt ugye alig van anyag igen. az általunk ismert univerzumban, mármint az az anyag, amit mi anyagnak hívunk, másrészt pedig szinte végtelen számú objektum van. Tehát mélységében, ugye minél messzebb látsz, hát nagyon hamar elérkezel arra, hogy szinte 100%. Tehát te pont fordítva mondod, ha egy végtelen jó távcsövem lesz, bárhogy megtekerem az én módszeremmel, ott lesz egy csillag. Szinte végtelen mennyiségű csillagot látsz. Bárhogy zoomolok. Ha végtelen messzeségre tudsz ellátni vele, akkor szinte végtelen mennyiségű objektumot látsz. Ehhez képest, amikor én voltam ilyen, Mert szar a távcsöved. lehet, hogy szarot, mindig keresni kellett, és mindig ott mellette, jobbra-balra úgy kellett keresni, meg ilyen laptopok állítgatták be, hogy hova nézzen. Hát de gondolj bele, te mint mérnök, ráadásul aki ugye méréstechnikával foglalkozik, hát ugye amíg el nem éri a beérkező fény mennyisége az érzékenység alsó határát, addig sötétet látsz. Jó, de egyre nagyobb a gömb, ahogy távolabb megyek, ott már nem lehetnek olyan sűrűn, ott egyre inkább. Nem. Figyelj, még az sem biztos, egyszerűen nem tudtak még pontot tenni ennek a kérdésnek a végére, hogy végtelen az univerzum, vagy nem végtelen. Ha végtelen, akkor végtelen mennyiségű cuccot látsz benne. Akkor bárhova oda teszek, lesz valami. Jó, tegyük fel, hogy nem végtelen. Ja nem, mert tágul, és nem ér ide már a fény. Mert az is menekül. Nem, az csak a Doppler effektus. Jó, de akkor is nem. Az van, hogy a legszélét már nem látom innét. Nem azért nem látod, hanem mert nincs olyan távcsövet, ami 13 millió fényévre el tud nézni. 13,6 vagy nem tudom milyen idős a... Ja, akkor mondjuk azt, hogy lát valamit. Mindig lát. Csak nyissa ki a szemét. Neked nem volt soha ilyen távcsöved otthon, amivel az égeret után volna nézni? Optik kabinetem volt. Optik kabinet? Nem volt optik kabineted? Nem. Az ilyen összerakható, Ilyen mint a műanyag, Lego? igen, lencsékből, Valami és ilyen lencse, olyan lencse volt És? benne, 3D, hogy a jobb szemeddel, bal szemeddel, És mit ilyen láttál? A távcsövet, holdat hogy mikroszkópot. Nagyobban láttam a holdat, lehetett nézni. De a krátereket láttad? Krátereket, igen, de azt még fiatal koromban még szabad szemmel is. Nappal is. Igen. Én úgy, és milyen csillagvizsgálóban voltál, ahol a legmesszebben lehetett nézni?
Voltunk egy meghíváson a Svábhegyi csillagvizsgálóban. De elmentetek? És ott milyen messzire lehetett látni? Hát A Szaturnusz gyűrűi? Én nem számoltam. De igen, a Galileo holdjai biztos, azok megvannak. De azok csak pici pontok. Igen, de úgy látod, hogy ott megvannak. De a Szaturnusz gyűrűi, azok szépen látszódtak? Azok nem emlékszem, nem. Olyan bénzsa, így állítgatni kell. Hát nyilván nem te állítottad. Azt nem értem, hogy miért nem rakják ki egy LCD-re. Most az annyira nehéz lenne, hogy ott lássam. Szerintem romantikusan belenézni egy kókucskálóba. Igen, de így ugye a szempilláid beleakadnak, szemüveg, nem szemüveg, oda teszed, fél szemed, nem tudsz hunyorogni, csak a jobb szemeddel. És figyelj, amikor azt mondták, hogy és akkor most nézzük meg a nem tudom, a Jupiter holdjait, akkor odaült egy szakember, és akkor elkezdte tekergetni a izéket, vagy pedig megnyomott egy gombot, és ráállt a egy darab laptop van, de mindenhol így van. Máshova is járok, ott is egy laptop van, egy program, és beáll. Különben esélyed se lenne. Mert feketét látsz. És galaxis láttatok? Persze. Tényleg? Hát az könnyű. Ha nem a könnyű az. Miért a tejút is egy galaxis? Azt nem látod. Jó, de ilyet láttunk. Nem olyan szépet, amit fotóz a Hubble. Igen. Vagy ami most fenn van, már nem tudom, hogy hívják. Azok jók? Azok működnek még? A Hubble működik, de most már van egy nála sokkal igen, jobb. Igen, az a kinyitós. Az is működik, és használják? És használják. Nem feledkeztek el róla? Annyi dolog van a világon. Például választás volt Magyarországon. Igen. Kinek van ideje ilyenkor teleszkópozni? Szoktak, nem. Inkább az van, hogy az újságírók feledkeztek el róla, és nem tudósítanak a magyar újságok erről, mert itt sokkal több más dolog van. Valcer kérdezi, szeretném, ha egy igazi zeneszerző írna nekem egy keringőt. A zeneművészetén vannak ilyen hirdetések? Egyáltalán mennyibe kerül egy ilyen? Egy keringő? Egy keringő. De a keringő, az tudod, az semmi, az lehet 3 perc. Tehát most egy igazi keringő. Elárulom neked, hogy van itt több ilyen honlap is, hogy zenét lehet rendelni. Zenerendelés. De komoly zenét is? Egyedi zene ajándékba személyre szabott dal. Netdal. Ajándékoz élményt zene formájában. És van árlista? Van árlista. Érdekel? Hogy ne érdekelne? Van ott 3 ember alak is, aki csinálja ezt, egy énekes, egy énektanár, zeneszerző és egy hangszerész. Hogy ők készítik ezeket a megrendelést? Igen, természetesen. Nem egy köszöntő, valami komolyabbal indítunk, jó? És várj, van fönt már elkészült dal, hogy megnézzük, milyen minőséget Tehát, hogy azt nem tudom. Azt nem mert akkor bejátszanám adásba. Tudom csinálni. Egy személyre szabott dal a honlapon feltüntetett stílusokból, 4 verszak plusz egy refrén 2 plusz effekt. Teljesen jó. 75 000 forint. Nem olyan drága. Igen, valószínű. Van olyan, hogy egyedi dal a honlapunkon nem található teljesen új zenei alappal, 6 verszak, refrén 1 plusz refrén 2 plusz effekt. 10 000 forint. Céges dal, 30%-os felár. És vállal előadás élőben 50 000 plusz úti költség. Angol nyelvű dal, 25 000 forint. Nagyon olcsó. De mert tudod miért van? Hát mert hogy ingyen is lehet már csinálni. Nem is értem, hogy ezek hogy élnek meg. Őket teljesen helyettesítette a robot. Lehet csengő hangformában is. Tehát azt hiszem, ha őket megkérded, hogy keringő, de nem is ez az érdekes szerintem. Videók, vannak videók. Írd be, hogy netdal.hu. Azt nézem, igen. De hol vannak? Hallgass bele, esetleg az jó, nem? Uh-huh. Azt mondja például 60. házasság. Várjál, legyen mondjuk egy dal a csapatról? Ne, az nagyon céges. Valami, ami nekünk is jó, és minket is lelkesít. Baráti toros főző buli a garázsban. Nagyon jó, ez az. De várjál, megnézzük, hogy ez mit tud. Várjál. Jaj, lehet, hogy nem tudom, de betudom. Szerencsére nincs itt a fixmester, aki megőrül a netettől, ami most itt adás címen fut. De valamiért
Nem hallatszódik. Jó, ezt nem tudom bejátszani adásban. Jó, esetleg szünetben megoldjuk. De ez már nem a netdal, ez a dalosmeglepi.hu. Olyan is lehet, de van a netdal.hu. Tehát több ilyen van, legalább 3 ezek szerint, mert 2 én is találtam. De nem is ez a kérdés. Szerintem nem ők írják, ők is íratják aival. Hanem, hogy egy művésztől te rendelhetsz dolgokat, nem? Tehát, hogyha oda mész régen úgy Ligeti Györgyhöz. Nem, Ligeti Györgytől nem rendelhetsz. Nem? Nem. Ahogy Yehudi Menuhin sem hívhatod oda az asztalhoz, ragaszthatsz egy 10 000-est a homlokára, és mondod, hogy játszd el nekem azt, hogy darumadár fenn az égen. De tényleg, hogyha egy nagy íróhoz oda megyek, Dragomány úrhoz oda megyek, Igen. hogy szeretnék az a baj, inkább a feleségéhez, hogy szeretnék egy verset Én is az 50. gondolom. Az 50. házassági évfordulóra 1 millió forint. Azt mondja, hogy miért ne írnék, nem? Szerintem ír. Szerintem is ír. De úgy, hogy nem adja a nevét hozzá. Sokszor meséltem már, de elmesélem még egyszer. Van egy rokonunk, aki festőművész. Igen. És nyert valami pályázatot, és beszélgettem vele, és panaszkodott, hogy haza kell mennem, mert kell festnem 5 képet. És akkor hazament, és semmi kedve nem volt hozzá, lefestett. Mert hogy ez is egy megrendelés? mert a pályázathoz kellett. Ugye nyert egy pályázatot, és abban benne volt. És akkor csinált. Ez is csak egy szakma. És hogyha ez így van, akkor egy zeneszerzőtől is ugyanígy kérhetsz. Van az a pénz. Nem is értem, hogy miért nincs több ilyen. Azért, mert megírja a mesterséges intelligencia. Jó, de az egész más, amikor egy művész írja. Hát kézműves. Tehát pont ez. Egy Ligeti. Én már nagyon nem néztem rá ezekre az AI zenékre, de azt képzelem, látva néhány példányt, hogy már bármit meg tud csinálni. De akkor is ugyanaz a festmény is lehet egy repro is nála, tökéletes minőségben. Még a festék domborulatot is le fogják utánozni. Jó, nem gond. úgy értem, ha oda van írva, hogy Dragomány György, Igen. baráti torosfőző buli a garázsban című verse. Igen, csak egy zeneszerzőt mondj, Bartók Béla. Mondjuk egy élő zeneszerzőt, az hihetőbb. Ligeti György. Ligeti György. Ligeti György, Mondd a címét. baráti torosfőző buli a garázsban. Simán elmenne egy Ligeti számnak. Igen, elmenne. Na, megmondtuk, hogy mennyibe kerül, megyünk is tovább. De azért szerintem egy keringő többe kerül. Ezek szerintem Nem a keringő, szerintem nagyon egyszerű, mert nagyon kötött a formája. Ez igaz, és ő helyében nem is keringőt kérnék. Igen. Martin Brundle kérdezi, mi a tippetek, mi lesz a dátum, amikor a visszaváltó sörös doboz díját 100 forintra emelik? Most mennyi? 50. 50. Ugye, ha visszaviszed 50. Hát figyelj. Most nálunk azért simán volt 50%-nál több infláció. De 100% infláció is volt. Szerintem akkor fogják, amikor azt látják, hogy már nincsenek, akik kiveszik a szemetesből, mert nem éri meg nekik. Már pedig kiveszik. Ja. Tényleg ennek az a célja. Igen. És vajon szerinted, ha 20 forintra húzták volna meg eredetileg, akkor is visszavitték volna? Szomorú megoldásom, hogy igen. És mert... ha 5? Ha 1? Örömmel látom, nem tudom, hogy a város más részein is így van, vagy csak a második kerület virít már megint nagyot, hogy végre kiraktak a kukák fölé az oszlopokra ilyen, amiben bele lehet rakni de a jó. flakonokat, hogy ne kelljen a szemetesbe turkálni. Amit ugye a dánok már megcsinálták, meg gondolom máshol is megcsinálták már. Most már, hol is láttam, a 2 mamut között láttam. És önkéntesek szedik össze, ezek szerint. Hát nem tudom, hogy... Jó, úgy értem az önkénteseket, hogy... Hát úgy, igen. De hogy kérdés, hogy például van-e maffia? Szerintem nincs. Szerintem itt még nincs ilyen. Vagy csak nem tudom. De hogy fölbérelnek embereket, igen, hogy tied, én őrzöm a területet, itt szed a felét 20%-át. Igen. Nem rossz ötlet. Ezt de ez egy nagyon rossz ötlet. Megcsinálhatnánk. Milyen lesz a második kerület? Jó. A palackos maffia. Megbeszéljük a polgármesterrel, hogy szálljon be is. Szóval mi a tipped, mikor lesz a dátum? Nekem megvan. Szóval idén biztos, hogy nem. Nem lesz infláció. 2030. 2030? Uh-huh. Ez 100% infláció kéne, hogy legyen.
100% inflációt. Egyet Most értek. Magyar Péter, hát most csökkenni fog az infláció. Hogy mondják ezt? Ingyen van Defláció. az euró. Defláció. Ingyen van az euró. Mindenki most töltse fel a padlást euróval. És akinek eurós befektetése volt, az meg az örömkönnyeket, azt pontosabban a szomorú könnyeket. Szomorú könnyeket. Mint mi például. Igen. Most, hogy Frevo kérdezi, most, hogy elkészül Rákos rendező, és még rendszert is váltottunk, kiről kéne új utcát elnevezni Budapestnek ezen az új lakóterületén? Ja, hogy lesz a Rákos rendező. Hát egy lakópark. De te tudtad, hogy ez most hogy áll? Hát láttam a terveket. Szép? Hogy hívják, aki nem a Karácsony? Mindig elfelejtem a nevét. Vitézi. Vitézi Dávid. Nagyon büszkén mutogatta a terveket. És van meccset? Meccset? De nem tudom. Nem az volt, hogy ha az arabok jönnek, akkor meccset lesz. Ja, értem. Nem tudom. Nincsenek a terve lecsetek, vagy meccsetek. Kiről kéne utcát elnevezni? Politikuson semmiképpen. Sportoló. Milák Kristóf. Élő Szoboszlai Dominik. Várj, először is. Változtassunk-e az érvényes törvénykezésre? Kezdeményezzük a vonatkozó törvény megváltoztatását, hogy élő emberről is lehet elnevezni. Nem, de tartalékoljuk. Mondjuk azt, hogy ez egy Szoboszlai Dominik utca lesz, és addig, amíg meg nem hal, addig Alma. Vagy addig csak Dominik utca. Igen, ahogy itt Dominik. is van Aranka utca, ami nem tudom kiről van elnevezve. Így van, és lehet tudni, és ahogy meghal Szoboszlai Dominik, Úgy leveszik a táblát. Igen, úgy van, hogy Szoboszlai Dominik, de le van ragasztva a Szoboszlai szó még. Igen. És a szobra is ugyan Nincs csak az feje. alapzata van, és így kiemelkedik. Te szeretnéd, ha utcát nevezzenek el rólad? Nem. Nem szeretnéd? Ha élek? Ha élsz, mondjuk. Jó, Mondjuk, igen, ha mert élek. tudom, hogyha azt mondom, hogy a halálod után, Igen, azt mondod, hogy nem után az- érdekel. Hát téged se érdekelne. De engem érdekel. FX Mester meg végképp. Ja, ezt a nem érdekel. végképp, nem is értelmezni a küldést. Hát nem örülni neki? Mit tudom én? Te halálod után érdekelne? Igen, hogy később felejtsen el a világ. Uh-huh. Hogy legalább valaki azt mondja, hogy nézzük már meg, hogy miért hívják ezt az utcát Dr. Egri János doktor utcának. Tudok ajánlani azért valamit. Voltunk Erdélybe kirándulni, és a nagy bükkfáknak a törzsébe ugye bele vannak vágva ilyen nevek. Nem tudom. Nem? Ja, hogy aki csak belevésik. Igen, akkor csak belevés. Jancsi és Juliska. láttunk Jancsi és Juliska, és láttunk 1954. 1956. Már nagyon nagyok voltak a fák is, meg úgy szét is Igen. mentek. De ott megemlékeztünk azokról az emberekről. Ez kevés? Mert a nevedet mondanám, hogy szívesen belevésem egy ilyen fába. Jó, de akkor mit tudom én, a Kossuth téren vésem bele valamelyik fába. Tehát nyilván nem Erdélyben, egy erdőben. Az is milyen szép. Hát de hányan látják? Nagyon furcsa erdő volt, mert ugye nem gondoltad, hogy oda emberbe teszi a lábát, és nagyon sok fám volt. Tehát ott régen volt valami. 1950-ben. Simán lehet, hogy 1950-ben. De egy útvonal mentén voltak ezek? Nem. Csak úgy? Igen, úgy Azt se nem volt. hiszem el. Megvan a fotó. Tehát nem turista úton mentetek. Nem, megvan a fotó, meg a koordináta. És, és nem egyet találtatok, hanem többet Igen, is. igen. És néztük, hogy ez 54, 56, mi a legrégebbi. És mekkora volt a szórás? Hát nem olyan sok. Tehát az 50-es évek? Igen. Akkor biztos volt ott valami. Biztos volt ott, de vajon mi? Oda mentek piknikezni? Régen a falukban nagyobb élet volt, mint most, az biztos. Tehát az emberek nagyobb százaléka élt falvakban. És milyen nevek voltak felírva? Románok. És de ilyenkor mit írnak fel? Dátum? Aha. És sose véstél már fában? Nem? Nem, mert nekem tiltják a környezetvédelmi nevezésem, pedig szerintem a fának itt láthatóan teljesen mindegy volt. Kurvára nem érdekli a fát, hogy belevésnek valamit, vagy nem. Nyilván nem ezt mondanák Gyulai Iván, de a gyakorlat ezt mutatta. És az ő nevét is mindig elfelejtem. A Csendes barát című film rendezője, mondjad már. A nő. A nő. Láttad a Csendes barátot? Láttam, igen. Jó. Te láttad? Nem, meg akarom nézni. Nézd meg, moziba. és beszéljük meg. Jó. Valakivel meg akarom beszélni, mert nagyon nagy indulatok dúlnak bennem, és még Jó, nem mondj többet. nem mondok semmit. Valaki kérdezze meg. Valaki kérdezze meg. Te meg akkor nézd meg. Jó. Kiről nevezzünk el utcát? Karácsony Gergely. Például, Kezdjük el a halott politikusainkat. de miért mondom, hogy nem kell politikus?
Már akkor mi lesz majd? Akkor Jó, megvan. Én nem szeretnék a Karácsony János utcában. Megvan a vége. Tarbéla. Művészek lehetnek. Ligeti György. Tarbéla. Tarbéla. Ennyi. Jancsó Miklós. Hát kicsit lipsi volt. Szerinted Tarbéla mi? Népi nemzet? Népi író. Az. Van különbség a lipsiségben. Akkor például én nagyon szeretném, hogyha lennének utcánk, ha már itt tartunk, irodalmi hősökről például. János Vitéz utca. Toldi Miklós utca. Toldi Miklós utca. Ilyen van. Tehát igen, van Toldi Miklós Harry utca. Potter utca? Winnetou utca? Winnetou, Old Shatterhand utca. Jaj, de szép lenne. Nemo kapitány Jó, utca. elsősorban a magyar irodalmi. Nem, legyen példakép, aki valahogy jó. Nekem Winnetou abszolút példakép. Nekem nem. Neked nem. Nem. De mi az, hogy Elvitte. de miért kéne egy utcanévadójának példaképnek lenni? Mert ha odamész, rágondolsz, abból épülsz és erőforrás. Jó, hát úgy, tehát mindenképpen pozitív emlékeket ébreszten. Olyan kell, hogy valami felé lelkesítsen, szerintem. Tehát semmiképpen nem megtiltanám hogy a kincskereső Kisködman utcát. Mert abból Vagy a kis gyufaárus lány, igen. vagy valami ilyesmi. Igen. És még sorolhatnánk a torzabbnál torzabb dolgokat. De lehetne a 3 kis malac utca, bocsánat. Nem jó, az se lelkesít. Mondj egy embert, aki legnagyobbban lelkesített, és már halott. Rengeteg ilyen van. Jó, egyet. Petőfi Sándor. Akkor legyen. Jó, megbeszéltük. Legyen Petőfi Sándor utca. Én Kossuth Lajost is előcitálnám, hogy szerintem róla is. Meg is beszéltük, legyen Petőfi Sándor. Vajon egy kisebb városnyi, új területen lévő utcák között lesz-e Petőfi Sándor utca? Biztos nem. Ki fogják találni? Egyébként megkérdezel egy Budapest szakértő, aki ezt kutatja, fog mondani annyi jó utca nevet, ami régen volt, most nincs, csomóféle minden lehet. Én nagyon támogatom az olyan típusú utcanévadást, ami a helyhez kötődik. Igen. Legyen Rákos. Különféle halálos betegségekről legyenek elvezve. Na, most hagytuk abba ezt a kérdést. Legyen Hasnyálmirigy Rák utca, Tüdőrák utca. De úgy, hogy a rák ne legyen csak Tüdő utca, Hasnyálmirigy utca. Jaj, Agy utca. Agy utca, igen. Na jó. Jaj, hagyjuk ezt. Szörnyű dolog ez. Rumba Sebestyén. Kérdezi, ha az új köztévé programigazgatója pont a rajongótok lenne, és felajánlaná, hogy vezessetek egy közéleti műsort az M4-en, elvállalnátok? Az M4 az a sportcsatorna, csak mondom. Tehát ez hülyeség. Jó, akkor valami... M1. Nem, azt mondja, hogy szerintem arra gondol, hogy valami M-ennedik. Tehát, hogy így ami csak kábelen fogható, csak... De miért mondja ezt? Azt gondolom, hogy nem néz ki belőlünk annyit, hogy az M1-re kerüljünk. Na, akkor még inkább igaz, amit most mondok. Ja. Na, ez például egy ékes példája annak, hogy a magunk fajta szerény emberek mennyire kishitűek. Igen. Azt képzelnénk, ha nem adásban lennénk, és nem lenne vicckényszer, akkor azt mondanánk, hogy dehogy is, mi, és akkor mi bemegyünk, és mit csinálunk. Pedig kiváló műsort tudnánk csinálni. Azért én azt látom, hogy mind a Partizánban, mind Friderikus úrnál, hogy egy adáshoz rengeteg előkészület kell. Szerkesztő hadak lihegnek, fülükbe van az izé, és de az egy műfaj, az egy műfaj, aminek ez a sajátossága, hogy igen, előkészítve, és akkor legyen tényleg valami olyan, amitől az ember, aki nézi, azt mondja, hogy na ezt se tudtam, de jó. De van olyan, amit itt csinálunk, ami igazából nem ez. Meg a Balázsék? Ne tudd meg a Balázséknál, milyen szerkesztés megy előtte. Tehát ők egy másodpercet nem foglalkoznak azzal, hogy mi lesz a holnapi adásban, megkapják nyomtatva az egészet előző nap. A viccektől elkezdve. A vicceket talán nem, de még azt sem tartom lehetetlennek, hogy adnak a gag csoport egy-két. Tehát mi unikálisat alkotunk? Olyat csinálnánk, figyelj, mert ugye az van bennünk, hogy nyilván majd azt mondják, hogy mi ez a szar, de nyilván lenne a közszolgálatról beszélünk. Tehát nyilván nem arra kell, ez nem kereskedelmi rádió, meg televízió, hogy írtózatos nagy nézettség kell legyen, mert hogy csak úgy jönnek be a hirdetők. Egy közszolgálati
rádióban simán el kéne, hogy férjen ilyen típusú műsor, mint ez. Hát miért az Az M7-es csatornán. ki volt az, igen. aki a Apukám Apukám világát? világa, igen. Csiszár? Csiszár Jenő. Csiszár. Az is valami Azt hiszem. hasonló volt. Igen, nagyon szerettem. Tessék, ezért mondtam, hogy Pedig ő ott egyedül volt. biztos, hogy volt szerkesztője. Ah, Nem volt? nem csinálunk? Vagy például, hogy ne süssék ránk az, hogy egy oldalak, vár, ugye Csiszár Jenő, az nem a más oldal. Nagy Feróna, garázs. Neki is volt a műsor. Én más oldalról támadnék. Na. Ha véletlenül a hallgatóink közül van profi szerkesztő, úgy megcsinálnék egy adást, hogy a kérdéseket odaadom, és szerkessze meg. Tehát nem készülök semmit, és ő nem tudom, mit csinál egy szerkesztő. Azt gondolom, hogy megrágja az anyagokat. Kutató munkát végez, és ad neked egy ilyen sílamuszt, hogy pontokba Igen. szedve. Hát Igen. gyakorlatilag, amit a ChatGPT megcsinál. Szerintem most már azzal csinálják. Hát, ha vicceket is beleírná. Tehát nem keresek egy önkéntes szerkesztőt, akinek ez a munkája. Tehát nem ilyen falábú szerkesztőt szeretnék, hanem hogy egy profit. Máshogy mondom. Ha ez a műsor profi műsor lenne a Friderikusznál mondjuk legalább, akkor mennyit kéne készülni rá, és hány ember készülne rá? Ugye a kérdéseket kiválogatni, mik a szempontok, kérdésekre készülni. Mi, hogy egy hányfős csapat kéne, hogy legyen? Nem, inkább az érdekel, hogy mennyivel lenne jobb, nagyobb hallgatottság, jobban működne. Mások hallgatnák. Szerintem nem. Szerintem meg pont elveszíteni azt a varázsát. Mert most te azt hiszed, Igen. joggal, jog nélkül, hogy az ilyen típusú rádió műsort ennyien hallgatják. Igen, De ezt ez, gondolom. de ez nem igaz. Ez nem igaz. Biztos vagyok benne, hogy egy két nagyságrendel nagyobb elérés esetén két nagyságrendel többen hallgatnák. És szeretnék. Jó, ebben nem menjünk bele, inkább tornyát. Próbáljuk ki. Hát jelentkezzen már az, aki nem tudom, ki lesz a M1, M2, M3, M4 M7. Jó, persze. Szólj. Mi a szar... De Ja, tényleg a kérdésre nem válaszoltunk. Persze, elvállalnám. hogy ne vállalnánk el? Igen. Én még azt mondom, hogy ha azt mondják, hogy hát azért jó, oké, más szelek fújnak, de azért mégiscsak fiúk nem lehetne, hogy 11 után legyetek, nekem az is jó. Nem? De fölvesszük. Mert álmos vagyok már 11 után. Felvételről, mert mondjuk, oké. Mondjuk ne felvételről, mert akkor megvágják. Ismerem ezeket. Jó, legyen felvételről, de ne áruljuk el, hogy felvételről van. Nem, egyébként simán lehet felvételről, és hülyeség. Most is jó. felvételről csináljuk. Nem, élőbe Hát megyünk. most éppen igen. Hogy vannak a hallgatók, az élők? Az élő hallgatók szerintem örülnek neki, hogy élnek. Azt mondja, hogy hát ja. Torgyán Viktor kérdése következik. Miért van az, hogy a legtöbb üdítő jellegű ital idegen fogyasztva jó vagy jobb? Nagyon tetszik az üdítő jellegű ital. Ezt én csinálnék egy ilyen üdítőt, amire az van ráírva, hogy üdítő jellegű ital. Hát mert ugye mit tudom, mint a szőlő ízű. Igen, üdítő jellegű. Nem üdít igazából, csak De olyan üdít. a jellege. Nem tudom, mert én ugye már leszoktam a hideg vízivást. Nem igaz, hogy leszoktam, de ugyanolyan szeretettel iszom a langyos vizet, mint a hideget. Jó, de nem ezt írja, De hanem a langyos kólát, A szörnyű. azt még mindig nem szeretem. Langyos sört. Az is üdítő jellegű ital. Nem tudom, mert ugye milyen... Én azt képzelem, na ez az, már kész is. Na. És tudod, honnan jöttem rá? Az Unikumról. Na, Szerintem az édes italak nem jók. Langyosan. fél pont. Mert ez igaz. Mert ugye állítólag melegen édesebbnek érzel mindent. Jó, van, akkor mi nem raknak bele kevesebb cukrot? Azt nem tudom. Tehát igen, úgy is átugorhatnák ezt a problémát. Inkább lehűtik. Ez különben a lekvárfőzés nagy problémája. Hogy? Mert ott frottyog a lekvár, megkóstolod. megkóstolod, és ugye sokkal édesebbnek érződik valami miatt. Na ezért jó szilvalekvárt főzni, sütve, mert abban nem kell cukor. Semmiben nem kell cukor. Azért de. Ez hülyeség. Én láttam a nagymamámtól, és ő 3 hatalmas 50 kilós zsák cukrot öntött bele az Jó, üsbe. én láttam a nagymamámat, hogy fecske cigarettát áztat vízbe, és azzal permetez. Mondjuk lehet, hogy jó van. Ne vesd el csak úgy. Na, de van még egy szempont egyébként. Na, ennek utána Én néztél? utána néztem. Hát akkor ezt mondjad, akkor nem hápogok itt. Egyik, amit te mondtál. Igen? Ez jó érzés, nem? De ez a sörre nem igaz. Nem. Második, szénsav. Jobban benne marad a hidegbe, mint a melegbe.
tehát több ideig lesz buborékos. Ha palackoznak egy szénsavas üdítőt, és Igen. a szobahőmérsékleten tárolják, kevesebb lesz benne a szénsav. Ha kinyitod, nyisd ki mind a És kettőt. kevesebb lesz benne? Igen. De próbáld ki otthon. Oh. Fogjál 2 Jó. kólát, egyet Jó, tegyél jó. a hűtőben nyitva, a másikat ki. Ez nem nyitva. Kell. De nyitva, ne legyen rajta. Na jó, de ha nem nyitom ki, ugyanannyi van benne. De akkor nem tud elmenni, mert ott tartja benne az egész üveg. Az kell, hogy el tudjon menni. Hát de hülye Mert vagyok. pohárból iszod. Az üdítőt is. Tehát, ha idegen kitöltök egy pohárba kólát, Igen, akkor meg egy több melegbe. maradjon benne. Igen. Soványnak érzem ezt. Jó, A akkor cukros mondok egy volt. jobbat. Igen. Valahogy az ízlelőt, bimbóidat kicsit tompítja, és akkor úgy jobban összemossa az ízeket. Valami ilyesmit olvastam. Tényleg alig bírom ki, hogy ne mondjam, hogy hülyeség. Miért? Ezt olvastad valahol, vagy tippeled? Igen, olvastam valahol. Ez, Hidegen kevésbé érzel dolgokat. hát ez, igen. Ugye? Hát igen. Tehát Ami van azt az a jelenti, hideg, hogy ahol nem is tompul. érzel már. Igen, ami azt jelenti, hogy tompul. Miért? Nézd meg a látásodnál. Ha tompul, így homályosan, ilyen más foltokban látod. Hidegben nem látok olyan jól, Különben nem. Tényleg nem látsz olyan jól hidegben. de szerintem meg sőt, jobban látok hidegben. Nem, hidegben rosszul látsz. Nem igaz. De Próbáld ki. de már megint miért nem akkor kevesebb ízfokozót raknak bele? Mert így jobban így összekeveri, és így nem csúcsosodik ki semmi, hanem egy ilyen masszaíz lesz. Mondok egy harmadikat, Igen. negyediket. A hideghez társul egy olyan élményed, hogy fölfrissülés. Igen, ez inkább. És hogyha Ez hideget inkább. iszol, így, amikor így úgy iszol, hogy így lefolyik rólad, ráfolyik a hasadra, ez olyan jó érzés. Maradjunk az első mondatnál. Tehát, hogy igen, a hideggel kapcsolatban, igen, főleg nyáron. Akkor jön a következő kérdés. Egy régész, akinek a karrierje romokban van. Ő a neve, ez a kérdező. neve? Igen. Ó, vajon igaz? Nagyon érdekes, nem? Hogy romokban. De hogy szakmailag? Nem tudom. Szerintetek tényleg még a lottó nyereményeket is a neresek nyúlták le? Vegyük hozzá, hogy Lölő szülinapján is elvitték a főnyereményt. Véletlen? Na, te mit gondolsz erről? Mint két mérnök, a tudomány szerelmesei. Elmondom, mi van. 10 éve szerbiai történetet húzok elő. Igen. Szerbiában lottósorsolás volt, 5 számot húznak ki. Ugyanúgy, ahogy nálunk is azt hiszem, hogy egy nagy üveggombócba fújják a labdákat, Igen. és kigurul egy. Igen. Megnézed. Kigurult az első 3, tökéletes. 4. kigurult, látszott, hogy 21-es van ráírva, de kiírták alulra, ugye, hogy mik a számok, kiírták, hogy 27. Azt gondolták az emberek, csak elírás van erről az Igen. egészről. Utána gyorsan a szerkesztő csinálta, a 27-es mellett ott a lentibe megjelent a 21-es szám is, de aztán gyorsan eltűnt a 27-es, és csak a 21-es, hogy akkor úgy jó is volt. Igen. Kijött az utolsó golyó, 27-es volt. És mi lett a megoldás? Mindenki föl volt háborodva, csak a szerencsejáték RT mondta, hogy ők nem csaltak. Ők nem csaltak. Na jó, de ez most mit bizonyít, meg Azt, mit nem? hogy szerintem technikailag lehet? megoldható. Technikailag persze, hogy megoldható. Tehát ha mint a mérnököt kérdezel, technikailag megoldható. És azt is gondolom, hogy akinek a titkos szolgálat a kezébe van, és már mindegy neki. Most szerinted egy titkos szolgálatnak meg, ez most csak technikai, még nem tudom, csak azt mondom, hogy nem akkora ügy ezt megoldani. Tehát azt gondolnád, hogy ezt de mennyi szervezés kell. Szerintem rohadtul nem kell ez akkora szervezés. Hát azért néhány ember kell. Néhány ember kell. Néhány ember kell egyrészt, másrészt pedig ezeknek az embereknek butáknak is kell lenni, abból a szempontból, hogy tudniuk kellett, hogy egy vizsgálat Figyelj, fog indulni. Szerbiában ez volt 10 éve. Biztosan lehetett tudni, hogy csalás. Nincs olyan, hogy előre fölírták az 5 számot, és utána jött ki a golyó. Tehát ilyen nincs, hogy Jó, pont azt van, de eltalálták. kicsi az esélye. Nem, igen? nincs. De van. És nem lett eredmény a nyomozásnak. És azt hiszem, ennek nem néztem utána, de nem hallottam utána, hogy elítéltek volna valakit. De azt vagy ugye ilyesmi. tudod, hogy nem is kell vizsgálatnak hívni. 10 perc alatt kinyomozható, hogy van-e bármilyen összefüggés a nyertesek között. De ez a legegyszerűbb.
Nem tartsa hogy- meddig. hogy megnézed. Csak arra kötelezi a nyomozó hatóság, hogy a Szerencsejáték RT adja ki a nyertesek nevét. Igen, igen. Ennyi. De aki kicsit is ügyes, azért csinál Hogy? két Mi? strómant, azt hello. Tehát Na. azért meg lehet oldani. Én azt mondom, hogy technikailag nem nagy ügy. Jó, oké. Én meg a másik felől közelítem, és a tudomány embereit azért használtam a bevezetőmben, mert elhangzott, én nem tudom hol, de normális ember mondta, hogy az ő matematikus ismerőse mondta, hogy ennek az esélye. Igen. Hármat vittek el? Négyet vittek el? 4 mondjuk. Négyet. Hogy ez egyszer elmegy, és akkor mondta, hogy ilyen egy a nem tudom hány kvadrillióhoz. Nem! Nem. Tehát nem annak az esélyét kell megmondani, Persze. hogy mekkora valószínűség, hogy kihúzzák az előre megmondott 5 számot az slotton, hanem mekkora valószínűsége egyrészt, hogy lesz nyertes, másrészt, hogy egyszerre lesz 4 nyertes. És az nem egy a kvadrillióhoz. Meg nyilván most nagyobb esélye volt, hogy kihúzzák, mert sokkal többen játszottak, meg ilyesmi. Én is hallottam, hogy kiszámolták, akit én láttam, az azt mondta, hogy az körülbelül 8 évente eznek van erre esélye. De azért tényleg Minden furcsa. héten van esélye. Én igazából rájöttem, hogy én szeretem az összeesküvés elméleteket. Hát ki nem? Ugye? Mindenki szereti. Ugye? Főleg azokat az összeesküvés elméleteket, melyről kiderül, hogy igaz volt. Igen. És egy csomó dologról azt gondoltad, hogy nem igaz, aztán Mi? kiderült, Na, hogy igaz. mondjad, mi? Nagyon kevés volt ilyen. Nagyon kevés volt ilyen. Gondoltad Nem volna... tudsz most mondani. De. Gondoltad volna, hogy a titkos szolgálat rádolgozik Magyar Péterre, Én kicsit nagyképpen fog hangozni, én ezt tudtam. és hogy a titkos szolgálat lenyúlja a lottót néha. Tényleg. Szerinted Magyarország történetében nem volt még Meg ez titkos... ez zseppénz nekik. Azért Sok jó, volt ez a 4? jó zseppénz, meg tudod, nagyon Ja. jó, igen. Jól el lehet vele tüntetni pénzeket, nem mondjuk pont bejön. Nem. Ha csak ennyit szereznének meg maguknak, akkor azt mondom, hogy vigyék. A felcsút fotballcsapatnak a havi költségvetése több ennél szerintem. Igen. Ilyen kérdés nem volt, hogy mi lesz a focistákkal? De volt. Tényleg? Lesz. Aha. Most hol tartunk? A felénél tartunk már? Nem nagyon jók vagyunk, még mindjárt mondom, hogy hány, mert jók vagyunk. De időben. nagyon sok kérdést szerkesztettél be. Nem, ugyanannyit, mint te. Még 3 van. Ó, de ez nagyon sok. Mondjam a Igen? focistát? Nem, mondjad sorba. Jó. Mondom sorba. Ugye nem tudjuk a sort, hanem Ja. Mr. Univerzumtól kérdezem, mint rendszerváltó kártya tulajdonostól, hogy kapott-e bármilyen köszönetet, illetve tájékoztatást, hogy ezentúl mi lesz a kártyával. Beszántják a programot, vagy ezután is szedik a havi előfizetést valamire? Egyrészt sajnos lemondtam, tehát mondjuk 2 hónapig voltam rendszerváltó kártya tulajdonos. Még a rendszerváltás előtt lemondtad? Igen. Miért? Megváltozott a kártyaszámom. Valami ilyesmi Azt volt. hittem, hogy megváltoztak az anyagi körülményeid. Igen, vagy nem hittem már bennük annyira. Nem hittél bennük, igen, ez egyik valószínűbb, mint a másik. Egyébként előfizettem, és rossz néven vettem, hogy nem köszönték meg eléggé. Ezt miért csináljátok, hogy ti köszönetet vártok, ha valami jót csináltok? Kevés dolog van, ami... Tehát nekem kell én az elismerésből élek. De nem mondd már! Csak De. elkapcsolok egy lámpát, bocsánatot kérek FX mestertől, hogyha hallja ezt a fegyelmezetlenséget. Nem. De. A jó érzésen csináljuk. Nem, én az elismerésért. Nem. De. Nem, én hiszek benned, de nem ezért csinálod. De az miért baj, ha az elismerésért csinálom? De az miért? Az miért jobb, mint a jó érzés? Miért van előrébb, hogy valamit a jó érzésért Azért, csinálsz? mert nem azt tölt el jó érzéssel. Igen. Nem. Azt tölt el jó érzéssel, hogy másoknak jót csináltál. Igen. Nem az, hogy megköszönik Ja, és ez magasabban van. magasabban. Nincsen magasabb? Dehogy nem, sokkal magasabban. Nem, ugyanúgy egy jó érzés neked. Nekem meg más. Valakit azt szereti, hogy így simogatják, valakit meg úgy. Például én már nem azt mondom, hogy kurva ideges vagyok, de egy kis feszültség mindig van bennem, mikor autóval közlekedek, és beengedek magam elé valakit, és akkor elkezdik villogtatni ott a lámpáját, hogy köszöni szépen. Mindig hangosan szoktam mondani, hogy hagyjuk már. Ez egy szokás, de szép szokás. Én szeretem. Én direkt csinálom, és alig várom, hogy megköszönje. És ha nem köszöni meg, nagyon szomorú leszek. Inkább azt várd ilyen esetekben, fordított esetekben, hogy te megköszönhessd. Mutass jó, járj elő jó példával. De nem, én azt szeretem, hogyha én csinálok valami jót, és más ezt visszaigazolja. Tudom, És nagyon hálás. mondtad már, csak próbálom tompítani ezt a dolgot. de szerintem ez nem baj. De
Ez egy teljesen normális viselkedés. De nem azért segítesz valakinek, hogy megköszönje. Hát nem. Most belegondoltam, és nem, de most optimalizálhatnám erre végül is. Érzem én, hogy van egy jogos... De azért például az 1%-omat azért... Azt megköszönhették volna. Ugye, azért adtam pont ilyennek, hogy legyenek hálásak a rohadt horgászok, hogy nekik adtam. Igen. És egy hallal többet vegyenek a következő halsütő versenyükön. És erre nem, azt tényleg csak azért csináltam, hogy megköszönjék. Azt nem a jó érzés miatt csináltam. Vagy tudod, egy esetben hajlandó vagyok eltekinteni a hülye szokásod fölött. Hogyha azért várod, hogy megköszönjék, hogy kapjál visszajelzést arról, hogy örülnek. Ezért szeretném. Így jó. Igen. Így jó. Ez ő volt. Tehát nem azért, igen. hogy te maga a válladat veregesd, hogy igen. Én milyen jót csináltam. Jó. Így jó. Igen, hogy legyen visszajelzés. Boldog vagy? Boldog. Azt hiszem a Partizán megköszönte. Írt valami levelet. De szerintem az gép írta. Akkor is a gép mögött valaki kitalálta, hogy kedves szavakat írjuk. Jön a focista kérdés, amit maga személyesen Dominik. Tudtad, hogy Dominik K-val van? Igen. Én is. Mi a véleményetek arról? Akkor jó. Mi a véleményetek arról, hogy Szoboszlai egy kitűnő focista, de személyéről eléggé negatív sztorikat lehet olvasni, ami persze lehet kamu, de ha a 30. ilyen személyes tapasztalat jön szembe, valami alapja lehet. Nekem határozott véleményem van Szoboszlai Dominikról. Hallottál róla negatív sztorikat? Nem. Én sem. Nem hallottam róla, most volt legutóbb egy negatív, közönségnek beszólt. Hogy? De azt szerintem dühében csináltam, mondjuk akkor sem szabad. De mit szólt be? Valami nem tudom, hogy szarul viselkedtek szerinte. Hogy nem szurkolnak eléggé, vagy valamit mondott, nem tudom. Már nem figyelem, az a baj, mert annyira megszerettem ennek, nem magát a srácot szerettem meg, hanem ezt a történetet szerettem meg. A népmesei történetet. Igen. Hogy tényleg az van, hogy 4 éves korában eldöntötte ő is az apja, hogy világhírű focista lett, és beletették a 10 000 órát, és világhírű focista lett, és ez egy nagyon szép dolog. És én nagyon szerettem, amikor a Liverpoolba került, és nem az volt, hogy cserepados, nem tudom mi, hanem hogy kiderült, hogy legalább annyira tud fotbalozni, mint a többiek, és azokat a videókat nagyon szerettem, akár többször is megnéztem, amiből az derült ki, hogy szeretik a csapattársai. Tehát, hogy vicceskednek, mókáznak, van beceneve Dominiknak. Kis kelet-európai valaki. Igen, hogy befogadták, és akkor milyen menő már, hogy mindenki szeret mindenkit. Jó, de ez propaganda videó volt, ez egy cég a Liverpool. A Liverpool FC Tehát YouTube csatornáján nézegettem ezeket. Ahhoz képest egy politikai párt, egy szervezetlen akármi. Igen. De aztán az első jel, amikor én azt gondoltam, hogy lehet, hogy ezt az elképesztő meredek-szögű emelkedést azért tényleg nehéz elviselni egy ilyen fiatal embernek. Nem tudom, te mennyire vagy tisztában, hogy nézed a foci meccseket, amiket játszik. Természetesen mindegyik. Emlékszel arra, hogy legalább híreket nem olvastál róla, hogy egyszer sarkazva akarta hazadni a kapusának a labdát, és egy ilyen nagyképű bunkó fasság lett belőle, hogy majdnem elbotlott a labdába, és az ellenfél berúgta. Tehát szörnyű volt, és akkor egy kicsit megbicsaklottam, aztán meg amikor kiderült, hogy elég nagy feszültségek vannak a csapatban, akkor volt egy olyan mérkőzés, ahol ő lőtte egy gólt, és senki nem gratulált neki a többiek közül. Tényleg? És ez annyira rosszul esett. De miért? Ilyen bunkó? Nem tudom, hogy mi van a háttérben. Mi volt a kérdés? Mert akkor arra felé kanyarítanám. Jó, nekem még van egy elméletem erről. Az a kérdés, hogy mi a véleményetek arról, hogy Szoboszlai kitűnő focista, de elég negatív. Én még mindig azt gondolom, hogy ő egy jóra való srác. Nem lehet-e az, hogy bárki ember, aki napi 1 millió forintnál többet keres, az alapvetően hülye lesz? Főleg ilyen fiatalom. Mondjuk Messi nem hülye. Ki tudja? Messi állítólag a világ egyik legostobább embere. Akkor lehet, hogy ezért nem. Lehet, hogy ezért nem hűlt meg. Igen. Mondjuk például Dominiknek a zeneízlését tekintve ő sem egy nagyon éles kés a fiókban. Tehát nem kell nagyon mereven nézni a fiók belsejét, mielőtt belenyúlunk, hogy megvágjuk a kezünket. Hallgattál egy Szoboszlai tracklistet? Nem. Szoboszlai kedvencei? Nem, hanem kiderült, hogy a Dundi Duo, vagy nem tudom mi a kedvence. Tényleg? Aha.
És ettél szoboszlai McDonald's-os hamburgert? Nem, de láttam például vele interjút. Ahol A McDonald's-os hamburgerrel? Nem hamburgeres McDonald's-os, de abból kiderült, hogy nem egy bonyolult srác. Tehát igazából a súlyos a megfontolandó gondolatai, azok mind a labdarúgásról szólnak. Szerintem túlzott az elvárás, hogy valaki, aki jól focizik, az példakép legyen. Ez amit a Magyar Szét kell Pétertől osztani. elvárnánk, hogy kurva jó focizzon. Igen. Én azért elvárnám. Én nem. Olyan sportos. Mondjuk te ne várd el, mert te a labdát se találnád el. Dehogy nem. Dehogy is. Rámutat. Nem, így elhúznám a fejem, a felém jön. Csak nekem ne passzoljatok. Na jó. Ez volt az első rész utolsó kérdés? Nem, még egy darab van. Aj, de sok kérdés van. 55 perce megy az adás. Édermester kérdezi, melyik kéziszerszám gártó a legjobb? Milwaukee, Bosch, Hikoki, vagy melyik? Na, kíváncsi vagyok a véleményedre. Nekem van véleményem. Igen, elmondom. Tudásom nincs. A Makita. A Makita, Csak én is japán. úgy tudom. Csak japán. Én Lehet, is hogy úgy ezek tudom. mind japánok. Nem, a Bosch az nem, a Milwaukee, az se japán. amerikai. Az amerikai. A Hikoki, az Mondjuk gyanús. lehet, hogy a Milwaukee-t azért gondolom amerikainak, mert Amerikában van Milwaukee. Dupla V-vel, aha. Igen. A Milwaukee a legszebb. Én ezt tudom mondani. Annak a legszebb a dizájnja, az égő-vörös-fekete. Az gyönyörű szép. Mondjuk a Milwaukee se rossz a kék-feketével. És én mit mondtam? Hogy én milyen vagyok? Nem, a Makitás vagyok. Makita is szép. Az a kék-fekete. Én makitás vagyok. Jó, legyen Makita. Jó De neve. azokat is gyűlölöm a Makitát. Egyedül a Bosch szeretem, mert a Boschék Igen. a Gardenával, meg egy párral összeálltak, hogy legyen ugyanolyan akkunk. Aha. És akkor ők azt mondták, ugye a többi akku az mind saját. Gyűlölöm ezeket. Az Európai Uniónak, hogy megoldotta a C-s dolgokat, most ezt kéne megoldania az összes kéziszerszám, fűnyíró, nagyon sok van. Nem legyen is, ugyanolyan a és szabvány. nem is értem, hogy miért nem forszírozzák. Ez olyan fokú, nem is tudom, hát mondjuk azt, hogy igazságtalanság, mintha 1000-féle ceruzaelem lenne, és mindegyik Igen. csak a saját izébe lenne jó. Igen. Tehát ha ezt meg tudták csinálni, hogy a ceruzaelem az ekkora meg ekkora, akkor Én legközelebb arra az Európai Uniós pártra szavazok, aki ezt föltűzi az ászlajára. De akkor már vegye bele azt is, hogy a tápdugó jó. Az USB-C már mindenhol, azt elintézték. Jó, oké, de jó, mindegy, de tudod, van ez a laptop dugó, ez a kerek Igen, kis izéjú. már ne legyen. Abból nincs 1000-féle. Jó, de akkor egy jó, sincs. azt már kivonták. És akkor még az amper meg a volt. Ezt is meg lehetne oldani, nem? Igen, de ez már nincs már. Mindent USB-C-vel töltesz. Az nem összes igaz. laptopot is. Nem. De az öreg szarolykat Nem, nem. például azt a lámpát, ami ott van a vágóasztal fölött, az pont ilyen izével. Hála jó Istennek a Temún valami kínai alapértelmezésben adnak hozzá adaptert. Na jó, végre fölébredtünk erre a kérdésre, és megnyomott minket, úgyhogy köszönjük szépen. Két skót lakberendező beszélget. Képzeld, kibővítettük a lakásunkat. Tényleg? És hogyan? Lekapartuk a tapétát. Dögkeserű. A legjobb név eddig. De ez csak azt jelenti, hogy eddig nem voltak jók. De mi a különbség a pára és a gőz között? Áttértünk a szerkesztésben a doktor úr kérdéseire. Ezt szerkesztettem be múlt hétre. Igen. Aztán ez nem került be. Igen. Hát ezt az a baj az ilyen kérdésekkel. Igen, figyelj, én nagyon pártolom, hogy ne infikázzam a kérdéseket, hanem mindig más. Hogy már vannak azok a típusú kérdések, ami már nem okoz örömet tudni, mert tudom, hogy bármikor megkérdezhetem a ChatGPT-t. Na de hát ilyenből 1000 van. De És régen, volt eddig is. ugye régen volt például értelme tudni, hogy mikor van a Mohácsi vész, és lehetett csajozni azzal, hogy 1526. Amikor ez volt, akkor még nem volt csúnya rossz majom. Igen, akkor még nem volt. Tehát elég is volt Google, ahova be lehetett írni, hogy mi a különbség a pára és a gőz között. De az olyan nehéz lett volna kigooglizni. Na. Várj, ezt te úgy tudod, hogy utána néztél, és a Igen, hivatalos utána válasz. néztem, Akkor igen. elmondom, hogy én mit gondolok Jó. erről, jó?
Szerintem a gőz az elpárolgott víz, Igen, a pára pedig a levegő által megkötött víz. majdnem. Az a víz, szóval a pára, az a igazából kicsapódott víz. vízcseppek. Most tök mindegy, hogy került oda. Jó. Az egy csomó vízcsepp. És mi a gőz? A gőz az meg a nem víznek, víz. a víznek a gázhalmaz állapota. Ami miből áll? Hát vízmolekulákból áll az is. Persze, de az egy tök más halmazállapot. Ott ugye máshogy remegnek már a részecskék, azt nem lehet egybe. A pára az igazából víz. Ezért is tudsz párából inni. Ugye nyalogathatod. Igen. És mondok egy szép dolgot. Igen. Nem, lehet, hogy érdekes ez a kérdés. Igen. Hogy amikor forralsz vizet, a gőz nem látható. Tehát közvetlenül a felszínen, ahogy kijön, ott teljesen átlátszó, Igen. mert az gőz. De ugye kijön belőle a gőz, és lecsapódik a levegőbe. És az már pára. És az már pára. És azt már látod. Tehát a gőzt nem látod. Értem. És a gőzfürdőben akkor miért olyan Mert az kicsi nem a... gőzfürdő, hanem párafürdő. Csak ez rosszabbul hangzik. Biztos, hogy benne, hogy ez párafürdő? Igen, parafürdő lenne. Hát nem, a gőzben meghalnál. Hát de azért van meleg. Hozzád De ér. azért van meleg. Nem, a gőzfürdő 40 fokos, 50 fokos, Jó, mondjuk, ilyen van kiírva. ha annyira meleg lenne, hogy a víz hogy felforjon, és Igen. akkor az nagyon meleg lenne. Hangom. Tehát belenyomnak gőzt, lehet, hogy gőzt nyomnak, de igazából szerintem nagyon párás levegőt nyomnak, vagy csak meleg levegőt, és rögtön kicsapódik. Hát a hideg levegőbe csapódik ki a nedvesség. Minél melegebb, annál nagyobb a megköthető víz mennyisége. Igen, azt hiszem. Na, ez volt a kérdés. Jó. Dökkeserű. Ezt jegyez meg, pólóra vele. Tök jó név. Biztos. Szinten Kovács Róbert 32 díszletszobrász. Nekem ez a kedvenc nevem. Nekem a dökkeserű. Valamint a szakmai élete mélypontján lévő régész, vagy mi volt a neve? Igen, a romokban. lévő. Romokban vagyok. Szerintetek elbukott, vagy csak a sarokba lett szorítva a libertariánus eszmevilág? Visszatérhet a baloldal? Hát ugye ez két különböző kérdés. Ezt akartam, hogy a baloldal meg a libertariánus eszmevilág. Semmi köze egymáshoz. Tudod, mi a furcsa? De most a libertariánus bukott el, vagy a baloldal? Mind a kettő elbukott. Nálunk mind a kettő. Hát ez a furcsa. Hogy az, ugye a világban is, most olyanokat fogok mondani, mintha értenék hozzá, de hát nyilván lesz benne fasság is. A világban szerintem most olyan időket élünk, már nyugati világban, ahol ez a hagyományos osztás, vagy liberális, meg Igen. jobboldali, hogy az már annyira érdekel senkit. Ezt 20 éve is ezt mondták Igen, meg. igen, tehát ez már közhely. De az biztos úgy van, hogy amit például liberális gazdaságpolitika, vagy liberális demokrácia, az még mindig egy életképes cucc. Tehát a világban működő képes gazdasági rendszereknek Igen. azért jelentős része az egy liberális gazdaság. De nem azt mondják, hogy például a északi államokban Ott igen. Ott az sokkal Ott igen. baloldalibb. Ott igen. De azért, ha onnan kicsit délebbre, meg nyugatabbra mész, akkor már inkább a hagyományos liberális gazdaság az, ami Tudod, működik. miért nyomják inkább a liberálist? Mert kevesebb munka. Nem kell Az vele államnak? Annyit, igen, nem kell annyit foglalkozni vele. Jó, ne zárjuk ki annak a lehetőségét, hogy például vannak gazdaságirányító szakemberek, akik hisznek abban, hogy így kell működnie. Egy önszabályzó gazdaságnak. Nem, mert hogyha nem csinálsz semmit, az a liberális, nem? Nem. Azt mondod. Épp erről próbáltam dadogni, hogy az emberek nincsenek tisztában vele, vagy például Európában mindenhol liberális demokrácia van. Igen. Tehát az a klasszikus liberális demokrácia, tehát semmiféle pozitív diszkrimináció, meg hanem az a klasszikus, Igen. ilyen-olyan kis változatokkal, és a gazdaság, amit mi szoktunk mondani, és én őszintén hiszek is benne, amit mi kapitalizmusnak hívunk, az a liberális gazdaságpolitika, Igen. hogy annak van önszabályzó tulajdonsága. Igen. Mint a forgókeréknek, hogy hiába beáll függőlegesbe. Igen, és ez egy csomó helyzetben nem valahova beáll, de nem biztos, hogy ez ideálisba áll be. Igen, biztos ebből is fakad mondjuk például a skandináv modell, hogy azért, Igen. hogy ez a fajta gazdasági
irányítás vagy működtetés ugye nem veszi figyelembe például az elesetteknek a helyzetét. Mert ugye ebben a helyzetben akkor az igaz, amit Lázár János mondott, hogy mindenki annyit él, amennyie van. És erre cáfoltak rá a skandinávok. De én még mindig, tehát például mondjuk a Hormuzi szoros. Igen. Nem lehet a világ végéig zárva, mert a világ kapitalista része egy emberként ellenérdekelt ebben az egészben. Tehát addig fogják basztatni a döntéshozókat, meg a háborús helyzetet fenntartókat, még azt nem mondják, hogy jó, hát akkor... Vagy megoldják máshol, és egy hatalmas autóval átküldik a sivatagon. Egy kurva nagy rollerrel, igen. Azt akarom még hozzátenni, hogy pont hallottam valami podcastet, melyből a tudásom származik. Na. Ebből a podcastből is a tudásom származik. Nem itt osztod a tudást. Furcsa módon, hogy a liberális demokrácia csak egy a demokráciák közül. És van egy csomóféle más demokrácia is. Például lehet olyan demokráciát is elképzelni, elmondták ezt a példát, hogy hol, de nem, hogyha van egy többség, akkor a többség akarata van, és annyi. Kisebbséget leszarjuk. Ugye az is egy demokrácia. Nullát kapnak, semmiben nem szólhatnak bele, köszönjük szépen, minket szavaztatok meg, mit csinálunk, mindent. Ez is egy demokrácia. Például a demokráciát kitalálók, az ókori görögök, azok például egy szó szerint használták ezt. Kész. Megszavazták, ez van. Igen, onnét kezdve. Na igen, mi volt a kérdés? Térjünk vissza. Meg mi a világnak azon szerencsései közé tartozhatunk, akik például ismerik az illiberális demokráciát, ami ugye arról szól, hogy minél kevesebb ember, minél több pénzt el tudja lopni demokráciára hivatkozva. Ez is liberális demokrácia. Na és mit gondolsz arról, hogy visszatérhet-e a baloldal? Élnél egy olyan országban, ahol rendes baloldal? Nagyon. Kommunisták? Visszajönnek? Élnek egy olyan országban, ahol nem kommunistáknak hívják a baloldali gondolkodású embereket. Nincs olyan. És azt képzeljétek el, most hozzátok szólok, hallgatók, csak félig viccel. Szerinted a szociáldemokratákba hiszel? Hogy szociáldemokrata? Azok is vörösök. Azok is csak a állarcukat cserélték. Nyilván tudnék én is, de nálam sokkal jobban hozzáértő emberek neked úgy mesélni egy baloldali a szolidaritásra és az egyenlőségre való törekvésre. Már úgy, hogy mindegy, ebben most nem megyek bele. Alapuló ország az sokkal élhetőbb, mint egy, nem tudom, a hagyományos értékekre koncentráló, nem tudom micsoda. Mert most ez a kettőt állítsuk egymással szembe. Mert a jobboldali gondolkodás az ugye mindig az, hogy az értékek tisztelete, megőrzése, az új dolog mindig szar. Ez a jobb oldal. A régi a jó. És a baloldal? A nők a konyhában laknak. Nagyon furcsa, sose értem én sem, hogy mi a jobb meg az meg a bal. A baloldalnak sokkal inkább a nemi és más különbségek által nem meghatározott társadalmakban hívés, a szolidaritás, hogy inkább ilyen, hogy fontosabb a közösség, mint a saját boldogság. Az állam sok adót szedjen be, és sokat osszon ki. Ez a baloldal. Ez csak egy módszer. A jobb oldal meg hogy hagyjuk mindent. Ez egy módszer, az, hogy sok adót szedünk be, az egy módszer arra, hogy a hova születek, milyen bőrszínnel születek, és a nem tudom milyenből táplálkozó egyenlőtlenséget valahogy kiegyensúlyozza. De hogy az újítás, meg az újdonság iránti vágy és a konzervativizmus, ez szerintem tök más. Az egy XY koordinát, és be lehet, hogy ez konzervatív, ez tudom én, populista, ahogy meg például az meg a harmadik. Tamás Gáspár Miklós egy liberális, konzervatív, baloldali ember volt. Mondjuk nem egy időpontban, de... Ja, bonyolult ez, meg nem is feltétlenül gondolom, hogy ennek a dihotómiának kéne visszatérnie, de én azért úgy kipróbálnám azért, hogy milyen Svédországban lakni 10 évig. Én meg szeretném, hogy ki a 8. kerületi, aki először mondott le, kedvenc baloldali szikra mozgalmas, mozgalmi, akárki. Már miről mondott le? A indulásra. Ja, képviselőjelölségről? Tudod ki? Na, őt nagyon szeretem. De Rotompos Márton. Nem. Szikra mozgalmas. Mindenki tudja, hogy kiről van szó. Jó, ha mondaná, tudnám. Nagyon szeretem. Csináljon egy pártot, rászavazok. De ez az, hogy te már többször mondtad abszolút pozitív értelemben a szikra mozgalmat. Igen. Hát akkor mit kommunistázol itt? Ők nem kommunisták. Ja, ők nem azok, hanem igen. mik?
Ifjú titánok. Most elmondok neked egy titkot. Most belül minden porcikát tiltakozni fog. Igen. De majd feldolgozod. Nincsenek már kommunisták. Akik vannak, azok röhelyesek. Én most már teljesen elégedett vagyok, de azt mondom, hogy az MSZP még kommunista volt. Tehát vitte tovább az örök, de Nem volt kommunista. Nem. de Csak a ti fejetekben volt. abba még akkora komcsik voltak. Mekkorák. Kilógtak. Nem, tolvajg az emberek voltak benne. Nem voltak benne ezek az ős kommunisták, Ki? akik MSZP-sek is voltak. MSZMP-sek. MSZMP-s. Legyünk, aki az Voltak, jó, hát de régen. aki az MSZMP-be volt, az Igen? kommunista volt? Nem. De. Nem. De. Hát volt ilyen is, meg olyan is. Attól függ mikor, meg mit csinált, meg hogy került oda, miért került oda. Akkor mi a kommunista? Ki a kommunista? Most mi az elméletről beszélünk? Hogy a kommunista elmélet? Nem, azt mondod, mutass rá, itt van az MSZMP. De kit hogy hívsz tudom? kommunistának? Hát ez a kérdés. Te azt mondtad, hogy Kádár nem sok. János gazembereit? Igen. Abból nem sok volt az MSZP-ben. De nem csak az ő gazembereit, hanem az egész államszervezetet, a besugó hálózat üzemeltetőit. Tehát így képzelem barátom, ha megtudnád hány majd most nem sokára megtudjuk, hogy melyik pártban hány besugó volt. Hány rokonunk? A papok között kik? Nagyon jó Lehet, lesz. hogy neked több ismerősöd lesz, mint nekem. Jaj, kiderüljön, vagy valamelyik szülőm, baszki. És Jézus De hát Mária. nagyon nagy eséllyel, igen. Nem hiszem. Nem milliók voltak besugók. 10-ből 1. Szerinted mennyi? Nem, annyi nem volt. Néhány 10 000 volt. 10 000, a 100 000. Állományban. Hát de akinek volt kartonja, az számít. Abba az, igen. Jó, de akit zsarolgattak, meg. Jó, mindegy, Jó. megtudjuk. Szóval Na. nem, akit te kommunistának hívsz, az más, mint amit a történelemtudomány kommunistának hív. Igen, azt elismerem. Tehát én nem tudom, mi a kommunista. Én úgy használom a kommunista szót, mint te a fideszest. Nem. De. Ezt ki lehetne bontani, és szét lehetne szálazni, de nincs kedvem most. Köcsög kérdezi. Kedvenc név. Nem, a kedvencem mi volt? Mondd még egyszer. Dökkeserű. Dökkeserű. Ha valakivel először beszéltek, mennyi idő alatt döntitek el, hogy egy buta? Na, kíváncsi vagyok. Az én véleményemre? Aha. Én egyrészt nem döntök el emberekről semmit. Na, ezt akartam kérdezni, hogy egyáltalán szortírozod-e így az embereket, Nem. hogy ez buta, vagy nem buta? Nem? De tudod, hogy az? Még az sem. Nem? Tehát én már beszélgettem emberek, és más azt mondta, de buta. De én meg tök jól elbeszélgettem vele. De jó, de várjál. De a magadfajta okos ember, mert egy okos ember vagy, az Ez a másik, azt amit tudja akartam kezelni mondani. a kettőt egyszerre. A másik, amit akartam mondani, hogy én nem vagyok okos ember, vagy hogy én is érzem olyan helyzetben, hogy egy sokkal okosabbal beszélek, akkor én vagyok a buta. Igen, azt én is azonnal megérzem, és nagyon kényelmetlen. Tényleg? Még persze. Hát rögtön arra gondolok, hogy Jézusom azt gondolja, hogy én fejben okosabb vagyok, mint ami kijön a számon. Fejben sokkal okosabb vagyok. Már hogy amit képzelek magamról. De tényleg őszintén hiszem magamról, hogy okosabb vagyok annál, mint mondjuk, amit a mikrofonba belemondok. Ó, És ha én ezt ki kéne ezt használnod? mire gondolsz? Ezt a hátrányt? Pénzkeresetre. Az okosságot. Hogy Csinálj valami hogy ezzel olyat. meghajtok egy motort? Vagy Igen. Vagy csak pókerezel otthon. Vagy valami ilyesmi. Szóval, nyilván mindenkinél vannak okosabbak, Igen. de az biztos, hogy akár rólad, akár rólam, akár FX mesterről van szó, akár a közvetlen baráti körünkről, nyilván magyar kartársaink 70%-ánál okosabbak vagyunk. És most nem menjünk bele abba, mit jelent az okosabb. Jó. A tárgyalhatóság kedvéért. Jó, tehát 70%. És de most mondjuk mindegy is, hogy mennyi. Akkor 50, mindegy. Igen. Hogy a maradék a lejjebb elhelyezkedő 50-nel kapcsolatban, akkor neked semmiféle élményed nincs, Semmiféle. tehát nincs a fejedben, nem is tudatosodik, hogy azok abba tartoznak. Nem. Én általában azt gondolom, hogy ők valahogy följebb vannak, mondjuk agresszívabbak, meg ilyesmi. Tehát, Nem hogy följebb, hanem félelmetesebbek. Igen. Tehát, hogy én vagyok alárendelt helyzetben, például egy ilyen helyzetben. Tehát, hogy nekem nem egy beszélgetésben nem az okosság határozza meg, mondjuk, hogy te alá vagy fölé pozícionálod, hogy egy szinten érzed Hanem az magad, agresszivitás.
Mondjuk az mondjuk agresszivitás, igen. Aha. Vagy mondjuk a társadalmi, az ügyek elintézése, hogy megy, nem tudom mi. Vagy a hatalom. Vagy a hatalom, igen. Mi van. Tehát én nem úgy szoktam, ez érdekes, hogy nem úgy határozom meg az embereket, hogy fölé vagy alárendelt. Szerintem mindenki meghatározza egy beszélgetésben, hogy ő fölé vagy alárendelt. Igen, az biztos. Az biztos. Szebbe, te vagy a szebb, igen. Erősebb, vagy egyszerűen fiatalabb, te idősebb. Ez lehet úgy, hogy akkor te vagy a rosszabb, vagy te vagy a jobb. És hogy ez szerintem ez egy teljesen pozitív tulajdonság, hiszen az intelligens ember ilyenkor előveszi azt az énjét, ami ehhez a szituációhoz szükséges. Tehát nem úgy beszél a butábbal, szerinte butábbal, hogy megalázza, hanem akkor nem olyan dolgokról kezd el, akkor nem atomfizikáról beszél vele. Nem, én ugyanolyan érdeklődő vagyok, és ugyanúgy érdeklődöm egy butább ember, de azt se látom, hogy buta, mert amit ő dolgozik, vagy amit ő csinál, igen, abban sokkal okosabb, mint én, meg ügyesebb. Közben közvetíts, hogy mit csinálok. Valami USB-t töltesz be. Kurva élet. Jó, sötétben maradunk most már a maradék részében. Én most sok ilyen furcsa emberrel találkozom, hogy is mondjam. Van egy telkünk, és már eljutottam arra a szintre, hogy körbejárok az esti sétámon, és behívnak itt-ott. Vagy ott beköszönök, ahol és van. Nem szaladsz el ilyenkor? Nem szaladok el, és ott valami rossz bort kell inni, meg beszélgetni, és nagyon furcsa emberek vannak ott, mert ugye egyrészt én vagyok a pesti. Igen. Az egy akkora szitokszó ott, igen, mint a buzi. Körülbelül. De érzed is abból, ahogy kezelnek téged? Igen. Nem értesz semmihez. Igen, nem értek semmihez, és akkor én mindig érdeklődöm. Aha. Egyébként. Például mondja, hogy körülbelül, és akkor ti hogy csináljátok a szőt? Semmit nem tud róla. Tehát én többet tudok. Nagyon furcsa élményeim vannak. Hogy tényleg azt hittem, hogy aki ott él, és ráadásul ő azt gondolja, hogy nagyon tud mindent. És akkor ilyenkor mit csinálsz? Érezteted vele? Nem. Érdeklődök, hogy ő tényleg mi az, amit hogy itt tapasztal. Ilyen hülye? Nem. Azt látom, hogy te így, nem tudom. Jó, hát egyébként furcsa. Így képzeltelek el, igen, hogy engem nagyon meghatároz. Nem is az, hogy valaki buta vagy nem, hanem hogy nekem unalmas. Inkább az nagyon hamar kiderül valakiről, hogy unalmas. Tényleg. És szerintem az korrelál nagyon a felfogó képesség gyorsaságával. De ha keveset találkozol vele, az nem unalmas. Nem, meg tudok úgy viszonyulni hozzá, hogy tehát ahogy te is mondtad, én bárkivel el tudok beszélgetni, úgyhogy még engem is szórakoztat. Igen. Szerintem nincs unalmas ember. Mindenkinek van valami izgalmas traumája. Tudod, mi az unalmas? Amikor unalmas emberek egy társaságban beszélgetnek. Azt én nagyon-nagyon utálom. Az unalmas az, hogyha nem tudsz beszélgetni, neked kell mindig tovább gördíteni a beszélgetést. Vagy egy normális irányba terelni. Tehát, hogy például ne közhelyek tűzijátéka legyen egy beszélgetés. Hát igen, ilyenkor már azt ott szoktam hagyni. Jó, hát igen. Vagy te meg tudod csinálni azt, amit nem tudok megcsinálni, hogy csöndbe maradsz. Én nem tudom megcsinálni. Én előbb-utóbb kioktatom a társaságot. Én meg azt gondolom, hogy nekem a feladatom az, hogy így egy kicsit... Nem, tudok csöndbe maradni, a többiek beszélnek. Ha mindenki csöndben van, az nem jó. Akkor azt gondolom, hogy nekem kéne most föltenni egy jó kérdést, és akkor kitalálok, fölteszem, és tényleg megy tovább a beszélgetés. Nagyon furcsa. Egyszer úgy szeretnék megismerkedni a baráti társaságoddal. Melyikkel? Hát van neked. Igen, hát de több is van. Aha. Valamelyikkel, amely közül senkit nem ismerek. Jó. Gyere, 2 helyre jöhetsz el túrázni. Igen. Ez jó, nem? Az is jó. Néptánc mozgalom. De mindenhol mozogni kell? Én csak egy jó sörözésre bejövök. Néptánc az jó, hogy sörözhetsz is. Egy olyan sörözés, hogy azt mondod a többieknek, hogy itt van, vele csinálom a podcastot, jó, nem csak egyszer ma eljött. Figyelj, legközelebb, hogyha lesz ilyen, ahol sokan elmegyünk, itt van Budapesten, gyere, meghívlak egy sörre. Jó. Na, következő kérdés, csak a személyzet részére kérdezi. Hosszan kérdez, addig bedugom a... Mr. Univerzum mindig ilyen apatikus volt, vagy szólt valami törés az életében? Ezt kérdezte valaki, hogy mindig ilyen, nem tudom mi az apatikusság. Nem, az érdektelenség. Én vagyok? Érdektelen vagyok? Hogy nyilván nem először kapod ezt meg. De. Tényleg? Igen. Mert rádióban
a nem ilyen hisztérikusan beszélő emberek, mint én, Igen. hanem olyan megfontoltan, mondhatni lassan beszélő emberek, mint te, Igen. könnyen tűnhetnek Apatikus. unatkozónak. Nem érdekel. Miközben én tudok úgy olyan végtelen unalomban ülni itt, hogy folyamatosan jár a szám. Tehát én azt tudom mondani a hallgatónak, aki ezt kérdezte, hogy ennél nem is járhat messzebb a valóságtól. Én kiszámoltam most, Na, körülbelül 5 trauma volt az életemben, ami komoly volt. de Ezt számoltam ki. Ezt törésnek mondhatjuk, nem? Oké, törés. Nyilván mindenkinek van traumája az életben. Most mondjuk törésnek. Nem relativizálni akarom, amit most Abszolút mondtál. nem. Csak kiszámoltam a kedvéért. De ha magadra tekintesz, Igen. vagy ne adj Isten mondjuk, tudom, hogy te szakemberek segítségét is igénybe vetted életedben. Volt ilyen. Hogy arra jutottál, vagy arra jutottatok, hogy ez a személyiségedre is formáló hatással volt? Persze. Nyilván egy pszichológus Persze. mi más mondhatna. Persze. Igen. Biztos? Persze. Nem lehet, hogy te ilyen vagy és kész genetikailag? Nem. Könnyű megnézni, mert sok testvérem van. Ha a genetikára. Mint tudjuk, nem ikertestvérek. Nem, ikertestvérek, igen. Az én húgomat soha nem mondanád meg egy vakteszten, hogy ő az én húgom. Teljesen más, mint én vagyok. Látod, nem genetika. Szerintem a genetikának kisebb a hatása a személyiségre, mint ahogy így gondolják. De ez örök kérdés. Mehetünk tovább? És nem is tudjuk megválaszolni. Hiszen ki tudná ezt? Hát, ha 1000 ilyen teszt volt, erre van jó válasz. Ikrek végig, életem szóló, követéses vizsgálata, mindenhol. Ennek akkora irodalma van, hogyha ilyen egyetemre járnánk, akkor tudnánk. De semmiképpen nem jutna eszedbe magadra jelzőként az első 10-ben az, hogy apatikus. Apatikus. Rád sokkal Nem. több jellemző jelzőt tudok. Nem, igen, az apatikus, ez nem igaz. Maja Gold kérdezi. Biztos, hogy nem ő. Ő ki? Egy pornófilm színésznő volt a És jével írja? 2000-es... Nem tudom. Mert itt jével van írva. Nem tudom. Nem hiszem, hogy ja. Hát magyar. Igen, akkor is egy Y-t oda tett volna. Lehet, nem tudom. Tényleg egészséges a méz? Van bármiféle kutatás ez ügyben? Erre emlékszem erre a kérdésre. Majdnem pénznek olvastam. Nehezen tudom elképzelni, hogy ne lenne kutatás ez ügyben. Inkább az érdekes, hogy mitől ennyire egészséges. Utána nézte, hogy egészséges a méz? Nem, ezekre nem tudtam ide lapozni, ezek a te kérdéseid. Nem láttad őket? Nem, mert be kellett volna jelentkeznem, és ilyen bonyolult volt. Igen, és ezt most eláruljuk, hogy FX Mesteren kívül senki nem ismeri a Koda felületnek a titkait. Igen. Na, szóval szerintem a méz nem egészséges. Miért mondod ezt? Mert cukor van benne. Ennyi. De jó cukor van benne. Nem, nincs jó cukor. Minden cukor rossz. Tényleg. Bárhogy eszed a cukrot. A méz káros. Tehát Igen. most ezt mondod te. Igen. Felelősséget teljes tudatában. Igen. Kérdezd meg egy dietetikust, megkérdez. Minden reggel egyek egy mézes kenyeret? Kérdezed a Nyilván dietetikust. kenyeret nem ehetsz. Akkor Én egy kanálmézet szoktam enni. egy mézet tegyek rá a kis lapocskámra? Hogy hívják azt Nem. a száraz lapot? Egy kanál mézet. Egyek Igen. vagy ne egyek? Hát megkérdezed egy dietetikusoktól. Azt Igen. fogja mondani. Hát azt javaslom. Ne. De figyelj már, nem lehet, hogy az én fejemben a dietetikus az már elérte azt, hogy ő az, aki azt mondja, hogy ne egyek semmit. Nem zöldet ehetsz. Még a zöldséget, tudom. Már gyümölcsöt se ehetek, mert az is tele van cukorral. Így van, tehát hogy azért számolgasd. Tehát szerintem a méz azért nem egészséges. Meg egyébként teli van, az egy hányadéka valami, teli van olyan furcsa vegyületekkel, amit Lehet, ki hogy tudja. pont az az életnek a nektárja. Gyakorlat nem ezt mutatja. Mire gondolsz? Milyen gyakorlat? Hogy hullanak az emberek, akik mézes teát isznak? Figyelj, hallottál már minden diétáról, nem? Csak isznak, csak húst tesznek, Hogy mézdiéta nincs? és mézdiéta nincs. Véletlen? Hát nyilván nincs mézdiéta, Miért? mert Mi az, hogy azért, mert nyilván? rengeteg kalória van benne. A húsban, meg sok zsír, mégis van húsdiéta. Nincs húsdiéta. De. Zsíros húsdiéta nincs. Csirkemell diéta, olyan van. Olyan van? Szerintem meg baromi egészséges. Nem. Mondok egy másik példát. Ha egészséges lenne a McDonald'sban. Nem. Igen.
Ha egészséges, tényleg ajánlanák valahol, senki nem ajánlja. Hogy ne ajánlanák? Nincs ilyen reklám. Egyél mézet, mert még a kommunizmusban, még a kommunistákban se volt. Volt olyan, hogy így áll tejet, mert akkor De miért mondják, hogy mézes teát kell inni, amikor betegek vagyunk? Miért nem mondják, hogy cukros teát ígyunk? Lehet, hogy a cukornál jobb, de nem jó. Csak akkor ihatod, amikor beteg vagy. De most te jónak azt hívod, aminek nincs rossz tulajdonsága? Olyan nincs. Az egészségesnek? Igen. Nincs olyan, aminek ne lenne valami mellékhatása. Paradicsom. Jó, meg a hónapos retek. Igen. Nagyon szeretem. Én is. Én hatalmas nagy szerelmese vagyok. Elmondom, hogy milyen időszakot szeretek a legjobban. A szőlő időszakot. Jó, de jó. Az egész ősz, azt hiszem már vége a világnak, de még decemberben is eszem egy kis szőlőt. Akkor szokok le, hogyha már nincs Európai Uniós szőlő. Igen. Mert valaki megtanította, hogy azért indiai szőlőt azért ne együnk. Én már a magyar szőlő nagyon rossz, csak akkor hagyom abba. Az olasz szőlőre? Olasz már nem. Az uniós, az még... Még nem bízom bennük. Ráírják, hogy olasz, aztán ki tudja, mi az. Ja, és a magyarban bízol? Igen, mert ronda. Én sasszlát szoktam enni. Annak vagyok a... Én meg az ilyen házi szőlőt veszek néha. Hát az is jó. Tudod, mi a legjobb? Egerben felnőni. Tényleg. És úgy gimnazistának lenni, hogy ősszel, mikor iskolába mész, akkor az első 2 hétben nem kell iskolába menni, hanem születelni kell menni. Tényleg. És körülbelül 100 000 tonna szőlőt eszik az ember ilyenkor. És úgy van, hogy mindig különböző táblákba megyünk, ahol különböző szőlők vannak. De jó lehet. Én szőlődiéta zárójelben van. Pedig az egyik legnagyobb cukortartalmú. És a méz, nem, a méz az még annál is cukoros. Én nem azt mondom, hogy nincsen benne cukor. Jó. Meg van mézallergia. Jó, elmondom. Mézallergia van. Van kutatás, és egészségtelen. Jó. És ráadásul elhiszik néhányan a hallgatók közül. Menjünk a következő kérdésre. Egyetek mézet. Nem kell eszetlenül mézet enni. Jean Alesi. Ismered? Jean Alesi. Alézi. Forma 1-es pilóta. Köszönjük. Volt. Értékesebb tevékenysége a közéleti politikai bulvárt, mindennapi híreket követni, mint a sportvilág híreit. Remek kérdés. Szerintem meg mesterséges szembeállítás. Hát mi ne lehetne mind a kettőt. De mondjuk, hogy csak jó, de mind a kettő. Tehát így most körülbelül azt kérdezi, hogy drogozzak, vagy alkoholista legyek. Igen, tehát alkoholista legyek, vagy heroinista. Igen. Ez a kérdés. Tehát azt ajánlom, hogy egyik sem. Jó. A politika fontosabb. Fontosabb. Elmondom miért például. A sportvilágban nem tudsz beleszólni. Soha. Egyrészt meg a sport, nyilván itt az élsport világáról beszélünk, igen. tehát nem arról, hogy a halvárokkal elmész focizni. De nincs olyan, hogy azt mondod, hogy legyen inkább Szoboszlai a kapus. Igen, a másik nagy különbség pedig az, hogy az élsport semmilyen módon nem szolgál közjót. A politika igen. meg ugye a nagy közös dolgainknak az intézése. És az, hogy annak a részleteibe te elmerülsz és szórakoztat, igenis magasabb rendű. Jó. Meg az, hogy politikai bulvár, nyilván nem arra vagyunk kíváncsiak, hogy mit tudom én, Dobrev Klára milyen szagút szarik, hanem arra, hogy mit tudom én, hogy zajlott a DK-ban a Gyurcsány Ferencnek. Ja, mondjuk a politikai bulvár, az tényleg nem sok értelme van. Nem tudom, mi a bulvár, a politikai bulvár, az, hogy hát, hogy nem az, hogy ki lesz a miniszter, hanem az, szerintem hogy Gyurcsány Ferenc kivel csalta meg Dobrev Klárát. Jó, de az politika, ez nem bulvár. Tehát szerintem nincs olyan, hogy politikai bulvár. Ha egy ilyen hírt hallasz, akkor az tök érdekes, hogy ki csinálta, miért, mi a célja vele. Tehát van az egészen egy ilyen réteg. Annak viszont igenis van értelme. Tudod, hogy a bulvárt miért hívják bulvárnak? Mert ott írták a buleváron, ott ültek az amit a körúton beszélnek, tehát az a bulvár. Ugye a bulvár az sugárút, nem tudom mit jelent. Kicsit bestresszeltem, mert azt gondoltam, hogy FX Mester meghallgatja ezt az adást, és azt fogja mondani, milyen bolondságokat beszéltünk végig. Rosszul fog esni. Nem fogja ezt mondani. Na, még van egy pár kérdés. Jó. De pont egy Norbi kérdezi. Igen. Orbán Viktor elhízásának köze van ahhoz, hogy veszített? Ha ne adj Isten lefogyna, újra nyerhetne? A második kérdés történelmietlen. Igen. Hiszen számtalan más peremfeltételnek kéne teljesülni, hogy Orbán Viktor még egyszer miniszterelnök legyen. De az, hogy egy ennyire igénytelen, ennyire vállalhatatlan külsejű
vezetője legyen egy népségnek, szerintem nyilván kurva nehéz. Nem lenne nehéz megmérni. Sem eddig nem tartana egy ilyen Egy titkos mérleg. Nekem van? Egy jó titkos mérlegre állítsuk rá, úgyhogy ne vegye észre. De az is, hogy autóval együtt megmérjük, és lemondjuk az autót. De most nem az a kérdés, hogy hány kilogramm, hanem hogy milyen hatással volt a választási eredményre. Ja. Azt hittem, hogy a súlyát le akarod mérni. Én azt gondoltam, hogy titkon valahol jár, és a piros szőnyeg alá beteszed egy mérleget. Szerinted hány kiló? Most a legtöbb. 112. Biztos, hogy több. Majdnem olyan magas, mint én. Szerintem kb. Annyi, mint te, mondjuk magasságra. Nem lehet 112-nél több. Biztos, hogy több, mint 120. Biztos, hogy több, mint 120. Kérjük ezt karácsonyra, hogy mérje meg magát. ChatGPT meg tudná mondani. Nem meg tudná tippelni. Feltöltő képeket. Nagyon sok kép van róla. Minden Igen. pozícióban. Igen. Itt egy ember. Igen. Az arcát is torzítom. Igen. Csak nézd. Levágod a fejét. Igen. Hogy ez az ember körülbelül hány kiló. Igen. Jó. Csinálja meg valaki. Jó, és írja meg nekünk mindenképpen, és elhisszük. Az egyik agenttel kiválogattatom a Orbán Viktoros képeket, a másodikkal levágatom a fejüket, és a harmadikkal megkérdezem, hogy ez az ember hány kiló. Jó. Úgy ne tudjanak egymásról, mert nem fogják szeretni ezt a kérdést. Te nem nagyon nehéz szétválasztani a Orbán Viktor kinézetét, külső megjelenését attól, hogy szarja ki a száján, mióta ismerem. De mondjuk, hogy elválasztjuk a kettőt, hogy szerint téged nem zavart soha, hogy ő az első ember, aki Európában, meg a világban megjelenít minket? Nem nézted a sok szálfatermetű európai vezető, akik jól láthatóan adnak egyrészt magukra? Igen, másrészt meg azt gondolom, hogy ilyen szinten azért lefogyni nem egy olyan bonyolult dolog. Ott van a szakácsod, azt mondod neki, hogy mindig tegye nekem napi 5-ször kaját úgy, hogy fogyjak. Igen. És oda fog tenni. Így van. És olyanokat rakjál, én amit szeretek. Igen. Az is benne lenne. Így van. Én azt gondolom, hogy lefogyni egy magánszakáccsal, ha meg tudod fizetni, annál egyszerűbb dolog nincs. Azt se tudom, mit teszik Orbán Viktor. Ki főz rá? De azt mondja, hogy pacalt kérek. Most láttam egy videót valami, épp a választási kampányban mentek nagyon, ugye, városról városra, és akkor volt egy videó, hogy hát itt mindenképp meg kellett állni, meg ki volt írva, hogy lángos. Hát valószínűleg itt mennek el a dolgok. Én a Orbán Viktor kampányidőszak legszánalmasabb dolgai közé beemelném egyrészt, amikor azzal kezdte, hogy én kettlebellezek. Ez rosszul öregedő akció volt. Igen, és hogy megjelent a fiatal kijó, én is így csinálom. Szegény Orbán Viktor, tényleg annyira kínos volt, mint a húsvéti hátizsákkeresés Szerbiában. Ez a másik kettő, és látszott, hogy mind a kettő olyan, hogy nem volt hozzá kedve. Látszott, hogy nincs kedve. Nem tudom, ki mondta. Ilyenkor azt kell mondani, tudod, hogy egy tanácsadód mond, hogy csináld ezt, és úgy látszik rajtad, hogy szerinted ez nem jó ötlet, nem hozzám illik. Jó, de nem megcsinálom. Vagy legalább kivárom, hogy lesz-e hozzá erőm, és ne adja Isten, látszódik is valami, és akkor mondom azt. Nem tudom, mi az önazonosság ellentéte, de ez a kettő akkora példa erre. Igen. Na jó, nem erről akartunk beszélni. Na, így van, senkinek a külső megjelenésében. Na azt, hogyha lefogyna, újra nyerhetne? Könnyebben nyerhetne, igen. Igen. Még ugye szokták mondani a magyar emberekre, hogy hát na őket nem zavarja, ha egy férfi politikusnak szeretője van, nem zavarja őket, ha valaki kurva jókat eszik, lát Németh Szilárd. Mert a magyarok azok ilyen izék, nem igaz. Nem azt a kort éljük már. Meg a fiatalok. Nagyon sok fiatal. Igen. Kire szavaznál egy fiatal? És nézd meg, Mészáros úr, nagyon gazdag volt, lefogyott. Mert itt van a pénz, lefogyaszt. Így van. Megkéred valakit, és csinált. Úgy lefogyott. Látszott, hogy kicsit későn kezdett hozzá, ez a baj. De... Igen, meg ugye az IQ nem nő. Ha csökken a kilogramm, nem jár együtt a kettő sajnos. Mi lesz Mészáros Lőrinccel? Itthon marad szerinted? Nem. Szerintem se. Nem. Szerintem ő nem marad itthon. De szerintem nagyon sokan nem maradnak itthon. Az én tippem, hogy az Orbán család is, az biztos, hogy
mindenki. A gyerekek. Gáspár úr is valahol máshol lesz, és szerintem az én erős tippem, hogy Orbán Viktor is máshol lesz. Az én tippem az, hogy ő is oda fog menni, az lesz az élete vége, hogy Amerikában egy ilyen sztár baloldali, vagy hogy mondják ezt, nem baloldali, hanem ez a magás valami véleményvezérként fog leérni. Igen, de hát az a végleges beismerése annak, hogy egy senkiházi, ha ő elhagyja a szeretett országát és szeretett népét. Nem, soha. Nem. Mondjuk lehet. Na, a Pepsi sziget egykori sztárja kérdezi, szerintetek az emberek most meg fogják oldani azokat a személyes problémáikat, megvalósítják dugóába dölt álmaikat, amiket eddig egyszerű volt a NER-re fogni? Például mit mond majd Reisz Gábor, ha nem kap pénzt a filmalaptól a következő filmjére? El fog gondolkozni azon, hogy esetleg nem olyan jó a leadott forgatókönyv? Elkezdenek kicsit magukba nézni majd az emberek, mert ha ez megtörténne, az nagy hozadéka lenne a kormányváltásnak. Hát persze, ez a piacgazdaság. Nem piacgazdaság. Hát... Ha nem ingyen pénzt kapsz, akkor az fog talpon maradni, aki valamit fog csinálni, nem? Aki letesz az asztalra hát vagy meg fogja oldani. Mondjuk Reisz Gábor pont egy kurva szar példa volt. Mondom én ezt, mert hogy gyakorlatilag teljes konszenzus van az ügyben, hogy egy nagyon tehetséges filmrendező. Még akkor is, hogyha valaki nem pont a Reisz Gábor filmek a kedvencei, például én. De hát egy tehetséges ember. Én azt várom nagyon, hogy ez a hogy hívjuk mi? Lakálymédia? Propaganda média? Mondjuk nem ezt gondolom róluk, csak egyszerűbb ezt a nevet használni rájuk, hogy nekik megvan a minta, hogy állami pénzből nélkül, hogy lehet nagy elérésű, önálló szerkesztőségeket üzemeltetni. Ott a Partizán, Telex, ott a 444, ott a 24. Még nem is nekik kell kitalálni. Hatalmas előny. Mert ezek mind végigjárták, hogy kell kitalálni, próbálkoztak azt, az egész bizonytalanság. Tudják a módszert. Át fognak állni erre, vagy megszűnnek. Hát figyelj, amit ugye nagy szájjal kórusban mondanak élőkön a miniszterelnökkel, hogy ez a magyar jobboldali közösség, ez egy mekkora nagy érték, és hogy ez egy olyan összetartó, egymást megtartó erejű közösség, és ráadásul több mint 2 millió ember, hát például az egy nagy bizonyíték lenne ennek az állításnak az igazságtartalmára, hogyha csinálnának például egy színvonalas jobboldali szerkesztőséget. Igen. És akkor azt mondanák, hogy ne viccelj, 2 millió ember, bármikor eltart. Egy megafonban. Attól félek, hogy a megafon életbe fog maradni, de csalni fognak. Tehát a Mészáros Lőrinc & Co. fogja támogatni. Nem. Jó, de ezt rosszakat látsz. Te ugye magyar M1 televízióban is az összeesküvés elméletet látod. Nem fogja pénzzel támogatni őket sem. Mi a bánatnak csinálná? Mert ez a deal. Milyen deal? Már minden, a status quo felborult. Ők arra szerződtek, hogy örökké hatalomban marad. És akkor most az van, hogy amit Mészáros Lőrinc, ez is érdekes volt, ez a másik adásban beszéltük, hogy amikor így ezek a szavazatvásárlás. Ugye azt is mondták, hogy azért is nem sikerült, mert rájöttek az emberek, hogy jobb, hogyha nálunk marad ez a pénz. Igen. És megkérdezték, hogy mennyi pénz ez. És azt mondta, aki csinálta, hogy ez 10 milliárdos nagyságrend. Már szumma. Igen. Elhiszem. Tehát ennyi pénzt valaki valahonnét. Hát a nyerés esély reményében. Igen, de most szétszórt. Most nincs ilyen. De akkor azért a faszára nem fognak pénzelni egy Rákai Filip szintű fasságot. Szerintem, de azért. De mire mennek vele? Hát jó. Elmondom, mire mennek vele. Ez a végtelen ostobaságnak lenne a bizonyítéka. Arra mennek vele, hogy most van 2,4 millió szavazó. Siessenek gyorsan, mert jövő héten már a fele lesz. Most kijön ma a Medián, amit utána csináltak. De tényleg, vagy csak mondod? Nem, tényleg. Ó. Ami Mediánban ugye most már eddig is csukott szemmel azt mondtam, hogy hiszek. Igen. Most meg azt mondja, hogy ufók szállnak le, azt is el fogom hinni. Azt is elhiszem. +-1. Igen, plusz a hiba határon belül. Igen. Ezt nem tudom már, miért mondtam. Hát, hogyha azt mondja, hogy csak 500 000 maradt, elhiszed neki. Ja nem, hogy azért igen, akkor elhiszem, de hogy arra megy, és azt mondta a Megafonnak, Orbán Viktor, én ebben biztos vagyok, adom tovább a pénzt, csináljátok, mint eddig, az új cél az zászlónkon, tartsuk meg ezeket az embereket.
Ezt csinálják tovább. Nem azért csinálják De a ez megafonosok. ordas tévedés lenne. Nem. Hát ezért veszítették el a választást. De nem, azt mondják, hogy most egy átmeneti idő van, egy célunk van most, amíg összeszedjük magunkat, ne fogyjunk el. Meg kell őrizni ezt. Hogy tudjuk megőrizni ezt az ember? Így nem. De. Hogy hergelik tovább, meghoznak. Igen. Azt gondolják, eddig is féltek az emberek, most is látják, ezt fogjuk nyomni. De hát lesz egy működőképes, ráadásul az ország szinte összes hivatalos energiáját maga mögött tudó pozitív példa. Hát hogy lehetne egy Azt gondolják valószínűleg, hogy akkora bajok vannak, hogy nem fog az jól működni. Tehát itt mi meg kell tartanunk ezt a 2,4 millió embert. Van-e jobb ötleted, hogy megtartsd ezt az embert, mint hogy azt csinálod, mint eddig? Mi az ötleted? De látod, ráadásul ez még a beismerése lenne annak, hogy egyébként egy végtelenül ostoba, impotens társaságról van szó, hiszen eszükbe nem jut, hogy ez a 2.100.000 ember, vagy 300.000 ember esetleg mondjuk értelmes, és azért szavazott a Fideszre, és meg lehet őket például valami értelmes, proaktív módon tartani, nem a félelemben tartással. Gondolom, kipróbálták, és kiderült, hogy nem. Igen. Megyek tovább. Nagyon jó név. Görög Tábor kérdezi. Mennyire kártékony Török Gábor? Ugye? Nem kártékony egyáltalán. Egyik-másik. Most volt egy jó elmélet a Hold After Hours-ba, hogy miért nem szeretik Török Gábort. Na miért? És nekik az volt az elmélete, hogy Török Gábornak nincs morális hozzáállása a dolgokhoz. De ezt ő vállalja, hogy nincs. Igen. És ez nagyon irritáló tud lenni, amikor ugye legyilkolnak 150 iskolás lányt, akkor azt fogja mondani Török Gábor, hogy politikai szempontból ez teljesen érthető volt. És azt mondták a Hold After Hours-osok, és teljes mértékben egyetértek, sokkal jobb, elfogadottabb lenne Török Gábor, ha azt mondaná egy olyan mondatot, hogy ezt morálisan én ezzel nem tudok azonosulni. Igen. Csak egy ilyen mondatot. Igen. És utána elmondja, hogy politikailag ez nyert, vagy az nyert. Annyira... De neki mások az elvei. Mindenkinek ajánlom, aki annak idején nem nézte, vagy nem hallgatta meg a Partizános életmű interjú Török Gáborral. Ott elég őszintén és elég érthetően és kimerítően mesél arról, hogy ő miért pont ezt a pozíciót találta ki magának, és hogy szerinte ez jó. És nem azt mondta, hogy mindenki, aki más csinál, az nem jó, de hogy ő így gondolkodik, és neki ez a politológusi felfogás. Nagyon szépen hosszan beszél erről. Igen, valóban, irritáló. Sokkal jobban tud azonosulni akármelyik oldali ember egy Ruf Bálinttal. Igen, aki néha kiakad. Igen. Vagy ki a kedvencem, mondjad már, egy Lakner Zoltán, aki egyébként egy hidegvérű, nagyon ritkán szenvedélyes ember, de például a választások utáni reggel Ruf Bálinttal, őket, amikor voltak, hát az majdnem mint két feldühödött óvodás. Úgy beszélgettek, imádtam azt a beszélgetést. Imádtam. Szóval sem ennyire nem kártékony. Egyáltalán nem kártékony. Nem is tudom, miben lenne egy nagyon okos ember, érdemes az elemzéseit olvasni. Attól, hogy ő egyébként nem foglal állást soha semmiben, azon túl kell látni, és akkor okosabbak lesznek. Utolsó kérdés. Jaj, de jó. Pubi kérdezi. Amikor az űrhajósok visszatérnek, akkor ezt egy leszálló kapszulában teszik. Mikor belépnek a légkörbe, a légellenállás lassítja le őket, hogy túlélhető sebességgel érkezzenek a felszínre, ami legtöbbször a Csendes óceán. Na már most! Ez a kapszula a legnagyobb felületével találkozik a levegővel, ami a lehető legnagyobb ellenállást fejti ki. Tudom, ez a cél. De hogy nem fordul el az a kapszula zuhanás közben a kisebb ellenállású oldala felé? Erről csak akkor van értelme beszélnünk, ha tudod a megoldást. Miért? Ki talál? Mondok még hozzá. Kit fogom találni? Hát ez a szakmám. Ez a szakmám. Az biztos, hogy át kéne fordulnia normális esetben. Az van, hogy azt is láttad, hogy a SpaceX nek csak az egyik oldalán vannak hőálló csempék. Mert amikor van egy visszatérő, ez a nagy henger visszatér, igen, az ferdé megy, és ugye a tetejére minek rakni?
minek rakjál hőálló csempét, amikor így esik le. De most miről beszélünk, ami visszatér? Igen. De az nem megy ki a világűrbe. Nem megy ki a világűrbe, de ugyanez a problémája, hogy ugye zuhan vissza egy darab cső. Ja, hogy értem, hogy és felmelegszik nyilván. Nyilván fölmelegszik, és ugyanúgy kirakják ilyen hőizével, és nem rakják ki az egészet. Nem kell az egészre. De most nem, itt az egyensúlyi állapotra kérdez rá a hallgató. Igen, és ezért mondom, hogy ott is megoldják azt, hogy mindig úgy essen, csak... De hogy? Hát 2 fúvókával. De a visszatérő kapszulán nincsen fúvóka. De van fúvóka. Nincs. De. Az Apollo 13 visszatérő egységén nem volt fúvóka. Az csak esik. Hát persze. És forog. Hát nem, épp ez az, hogy egy teljesen egyensúlytalan helyzetben marad, anélkül, hogy bármi rásegítés lenne. Nem mondom, hogy csak most értetted meg a kérdést. Nem, értettem, de én azt gondoltam, hogy ebbe aktívan beleavatkoznak. Ott ülnek, mint 3 Jó, akkor béna megvan kacsa. az áramlások. Hát valószínűleg az áramlások, de Igen. milyen kurva okos mérnök lehet, aki ezt megtal. Tehát, hogy, mert ugye, tehát mi az, ami tehát ha elbillenne, mi az, ami visszahúzza? Figyelj, megvan. Lehet, hogy tényleg az áramlások, Bernoulli törvények, baszki. Próbáljuk ki. Dobjunk le egy ilyen alakú dolgot. Ez olyan, mint a macska. Akkor, ha ledobsz egy ilyen alakú dolgot magasról, ugye nem kell olyan magasról, ha kisebbel próbálod ki. Farag ki egyet fából, és dobd le a pízai torony tetejéből. És Jó, akkor de valami kubai tornyot kell keresni. igen, kubai toronyban, és így kéne leesnie. Látjuk a nyomát a homokon majd, hogy hogy esett le. Látjuk. Igen, hogy érkezik. Igen. Hát így fog. Ha így fog, akkor áramlás. Na de hogy... Akkor fizika. De mindenképpen fizika kell, hogy legyen ember. Hát nem jó. Nem, mondom, hogy lehet, hogy beleavatkoznak. Nem avatkoznak be, egyébként az is fizika lenne. Megnyomnak egy gombot. Nem nyomnak meg egy gombot. Nincs egyensúlyozó joystick benne. Biztos van. Nincsen. A végén, amikor már belépnek a légkörbe, akkor mind a 3 csak imádkoznak. Jaj, mennyire le fognak szidni, és kiokoskodnak. Úgy utálom ezeket a kérdéseket. De ne féljél mindig. Ha mindjárt lesz, és egy ilyen féloldalas elemzés lesz, hogy amiből teljesen szépen... Nem a járakrémesben. De figyelj már, ha te ennyire félsz, Igen. akkor miért csupa olyan podcastot készítesz, ahol azonnal kiderül, ha valamit nem tudsz? Itt nem derül ki. Nem, így van. Itt nem derül ki. Itt nem derül ki. Itt csak az derül ki, hogy nem tudtam belépni, hogy begépeljem ezt a kérdést. A ChatGPT és hatalmas okossággal előadja. Na, legyen már vége ennek a mai adásnak, meg 1,5-szer olyan hosszú, mint szokott lenni. FX Mester akkor negatívba beszél? Vagy hogy van ez? Ki kell számolnom? Nem, túl sok kérdést szerkesztettél be. Ja, jó. Nincs több, Köszönjük ugye? a támogatást. Mondjuk meg a közönség találkozó időpontját. Adjál már. A hónapot mond csak meg. Mindjárt mondom. De egyébként megmondhatod a dátumot is, de akkor nem mondd el a helyszínt még. Igen, a dátumot meg tudom mondani. A májusi hétvége utáni kedd. Az milyen? Májusban egy hétvége lesz? A május 1-i hétvége. Ugye május egy péntek, De akkor lehet, hogy ilyen anyák napja, meg ilyen, akkor lehet, hogy utazunk. de az péntek, szombat, vasárnap. Igen. És még itt maradnál hétfő, kedden is Ja, utaznál. hogy a következő, jó, nem, Igen. hétközben. Jó. Vagy az se jó? Egy hetet még dobjak rá? Egy hetet dobjál rá. De az már nem pünkösd. Május idusa. De az nem pünkösd. Nem mit tudom én. Pünkösd. De a pünkös akkor csak a hétfő lesz úgyis. Jó, de akkor nem lehet kedden. Az május 24. Az jó. Jó. Akkor most megmondom. Még egyszer beírjuk. A május 15-éhez legközelebb eső kedd. Mindjárt mondom. Május 1, 2, 3. Nem. Május... Tehát nem május 5, hanem május 12. Május 12. kedd? Kedd. Május 15. Könnyű, mert a kedd meg a 12 az rímel. Meg hogy április 12-én volt a rendszerváltás, és egy hónapra Igen. rá. Tényleg. Nagyon könnyű. A rendszerváltás után május 12-én kedden közönség találkozó, Mindenki kapott egy hónapot, hogy kipihenje ezt a végtelen feszültséget. amiből már 10 nap eltelt. Hát én már nem is vagyok ideges. Be is írom ide. Jó Közönség van, menjünk találkozó. már. Jó. Hello. Sziasztok!